TikTok. Ajtózárás? Ajaj. Ajtózás. Bekaszlisztak, innen már nem megyünk ki. No. Akkor fogjunk egy mikrofont. Fogj egy mikrofont. Csinálják úgy, mint hogyha valamit akarnék mondani. Igen. Uff. Majd meglátjuk. Ezt be kell kapcsolni, nem? A világít. A profi módon meg kell ütögetni, nem? Még nem csinál semmit. Basszus, újra látok. Jó estét, üdvözlünk mindenkit! Én Domonkos Sándor vagyok, itt pedig a kollégám. Szalai Gergely, jó estét! Szóval tavaly március elején voltunk Japánban, és erről hoztunk nektek egy pár képet, amit szeretnék itt levetíteni. Hát ilyen lófuttában lesz, mert leszűrtem a képeket, de így is 800 kép maradt körülbelül, és próbálok a mikrofonba beszélni. Megpróbáljuk mikrofon nélkül, vagy maradjon a mikrofon? Maradjon! Biztos? De így is elég hangos vagyok amúgy. Jó, hát akkor legyen a mikrofonnal együtt, jó. Na, nyitásnak hoztam egy ilyen kis térképet. Mi úgy mentünk, hogy a kínaiaknak vannak most relatív olcsó járatai Japánban, félárban vannak, mint az elmúlt Covid előtti években. És ide Szapporóba érkeztünk jobb felülre, ez a Hokkaido sziget. Ez Szibériával körülbelül egy vonalban van, szóval itt relatív hideg van. Itt bejártuk ezt a kis részt, ez nagyjából ilyen természetes madarazós rész volt. Utána lerepültünk Tokióba, és Tokió és Kyoto és környékét jártuk be. No, a képeket hajtom, és próbálunk hozzájuk mondani egy pár szót mindegyikhez. Beszélhetsz te is. Hát eszembe jut valami, akkor majd mondom, igen. Jó. Na, szóval, ha valaki Japánba szeretne menni, az Air China járatokat ajánlom. Nagyon nehéz rájuk jegyet venni, általában kínaiul beszél a weblap, a Google Flights és a Kifi nem találja meg őket, de sokkal jobb árba lehet megfogni, mint a nagyobb légitársaságokat, és jobbak az átszállások. Szóval ilyen 2-3 órás átszállás van szemben a dubái 6-8 órással. Na, itt látszik, hogy itt kis Air China, az belül ugyanúgy vannak felszerelve, mint a nagyobb légitársaságok. Adnak enni is. A kínai átszállás nagyon érdekes, hogy a kínaiak bárhol elalszanak. Ő ott alszik éppen egy ilyen pavilon mögött. Ez a Beijing volt, vagy a Peking? Ez a Pekingi reptér. A Pekingi reptér volt az átszállás. És ugye, mint Kínáról tudjuk, nincs bankkártya, meg telefonos fizetés, már mindenki az arcával tud fizetni. De a külföldieknek pedig van ilyen Alipay, vagy valami. Hát most már van, működik, igen. már a WeChat-et nem lehetett fölvetni, de most már működik. Pár évig egy hátizsáknyi készpénz volt, más megoldás nem volt. Na, ilyen gyönyörű szép gépeik is vannak. Téged is lehet hallani, kicsit közelebb szerintem az érzékenység. Aha. Jó. No, csodálatos szép autónk van, még érdemes tudni, hogy Japánba akar valaki autót bérelni, kell hozzá nemzetközi vezetői jogosítvány. Majdnem nem kaptuk meg miatta az autót, mert a nemzetközi vezetői jogosítványra magyarul rá van írva, hogy ez nemzetközi vezetői jogosítvány. És az összes többi ország ezt angolul írja rá, kivéve a magyar. Ez ilyen érdekesség. De végül is kaptunk egy ilyen cuki kis autót, 6-an voltunk, amúgy tökéletesen belefértünk, van rajta egy aranyos matrica, ami nem látszik. Ez azt jelenti lefordítva, hogy külföldi vezet, inkább legyél óvatos. Az idősekre is van, arra is fölhívja. Na, bekeveredtünk egy japán sípályába, az ember nem gondolná, hogy japánok síelnek, közben mégis. Ez a nagyon híres WC-et beleraktam az elejére, ezt mindenki tudja, a japán WC-zés az egy külön kulturális dolog. Mindenfajta gomb van rajta, mindent tud csinálni. Zenél, mos, fúj, melegít, nagyon érdekes. Ez neked is tetszik. De a melegítés része a legjobb egyébként. Igen, a melegítés az jó, de van rajta minden. És a legjobb, ezt az ember megnyomja, akkor szól a zene, és nem zavarja mellette lévő. Na, itt a kis japán sípálya. Itt amúgy érdekesség, hogy fel akartunk ütni a tetőre, volt nagyon jó kilátás, de mennyi kettőkor zártak be a fölvonót? Nem tudták megmondani, szóval igen. 3 ember kérdeztük meg 3 különböző időpontot mondtak, a felvonón még ment, lefele jöttek, de ők sem tudták, hogy mi van. Vagy csak nem akartak elmondani. Odaértünk 3-ra, és már 3-kor nem engedtek föl minket, csak a gyaloglunk, azt kihagytuk. Na, itt az első szállásunk, ugye itt látszik ott az ágy jobb oldalt, a legtöbb szállás az amúgy ilyen, de vannak európai szállások is. Ebből lehet összelegózni magadnak az ágyat, de amúgy relatív kényelmes. Ez egy 3 személyes szoba egyébként, 3 ágyas. Na, ez egész európainak nézett ki, már is voltak európai ágyak is, szóval mindenki megtalálja magának valót, de... Hú, eszedbe jutott, milyen neve ennek az ágynak? Egyszer megnézés... Futonágy, bocsánat, eszembe jutott.
Szóval 3-ból kell amúgy összerakni. Van egy ilyen derékaj, van egy felső rész, és aztán be lehet takarózni. No. Kushiróba voltunk először, ugye nem is tudom, meg tudom mutatni, hogy hol van. Ez itt van, itt van lent ez a része. Szóval innen elmentünk ide, ez egy olyan 6-7 óra autóval, van autópálya, elég jó lehet haladni. És itt vannak fölöttem majd a darvak, ahova mentünk először. Ez ilyen kis kusirói életkép, ez egy halászfalu amúgy. Te emlékszel mekkora? Hát ilyen Szeged méretű, ilyen 150-200 ezeres város, de lényegében megfagyva az egész. Embert nem lehet látni az utcákon. Ja, és az az érdekesség, hogy az összes ilyen, szóval nagy a város, és a belvárosi része is relatív nagy, szerintem egy 15 éttermet próbáltunk meg, körülbelül. Annyit biztos? Mindegy, és kicsik az éttermek, szóval belefér ilyen 15-20 ember, és ennyi. És ebbe az egy étteremben megszántak minket, és bevittek hátra valamilyen kaszinószerű részbe. Itt lehet dohányozni, lehetett inni, nem is tudom, ott látszik, a hátul valami születésnapot tartottak, nem vagyok benne biztos, hogy ez az étterem része, vagy egy ilyen privát terem, de végül ezt a szép részt megkaptuk. És szerencsére nem térdelni kellett, hanem az ilyen európaiaknak van kitalálva, hogy le lehet ülni erre a kis székszerűségre, nem is szék, ez egy párna volt inkább, nem? Hát, hogy párna lényegben igen. Igen, és a lábadat ledugod az asztal alá, ahol nagyon jó hideg van. A labba is hideg volt, nem fűtenek nagyon. És akkor tök jó, mert hoznak egy ilyen étlapot. Ez az első esztelen lényegében, ez 3 órája voltunk Japánban, és mindjárt elég toltak egy ilyet, szóval nem, vagy a telefon az lefordítja úgy, ahogy már amikor van. Nagy vonalakba lefordítja. Már amikor van térerő, itten éppen nem volt. De mennyi ilyen? 2.7-3? Hát akkor ilyen 3 körül volt, most szerintem már ilyen 2 felé. Szóval az árakat 3, ami ilyenben van, az 3-mal érdemes szorozni. Most 2.7 most gyengült, a forint erősödött. De ilyen egész jó kajákat kaptunk, az ami súlypadlizsán volt. Ez neked a kedvenced, a helyi rántott hús. A japánok nagyon szeretik a rántott húst. Az a mindent is kirántva, annak egyébként igen is. És hogy hívják? Már a rántott húst? Hát ez volt a tonkatsu volt, ez a tona az ugye a disznóhús, a katsu, meg ugye rá bármi, ami kirántva. Egyébként rántanak mindent, és nagyon finom egyébként. Egy kicsit máshogy csinálják, mint mi, mert lényegében a rántásban ugye ők a lisztet kihagyják belőle, és egy ilyen nagyon-nagyon jó ropogós, a hús az totál szaftos benne, a morzs az nagyon ropogós, és tényleg, tehát bárhol, még a szupermarketben megvéve a rántott hús, még az is Michelin csillag. Majd lesz később ilyen steakhús, azt lefotóztuk, amikor az orrunk előtt csinálták, az érdekes volt. Ez egy rámen, csak úgy mondom, aki látott már ráment, ez egy rámen. Ez a tipikus japán kushirói rámen, amikor néni kihozta, néztünk rá, hogy mi nem így ismerjük a ráment, és megmondta, hogy össze kell keverni, és utána tényleg jó lett. Ja, természetesen nem adnak kanalat, ugye majd mindenki megoldja a pálcikával. Itt, amit beraktam csak az árak miatt, hogy 6-an voltunk, 8800 yen, az felszorozva 3-mal, olyan 26 000 forintból 6-an jól vacsoráztunk, szóval ez az északi rész ez nem olyan súlyos árakban. A Tokió és környék az drágább. Itt látszik, hogy valaki sült csirkét kért, ez a maradék. Itt ilyen helyi ős Toyoták vannak itt, aki szereti az autókat, sok autót lát, ami nem létezik máshol a világon, ilyen belpiacos csodák, egy csomó képet beraktam, hát ha valakit érdekel. Ja, ez egy bonzáj, és a bonzájt így védik télen, és valahogy nem fagy meg. Nem tudom, hogy csinálják, de nem fagy meg. Egy ilyen tipikus japán tusoló, ez amúgy jó volt. Igen, az, hogy a kád az mélyebb volt, mint amilyen széles, az egy kicsit fura volt. Meg itt szembesültünk az, hogy a japán fürdőszobákban hát a fűtés az nem divat. És ugye azért kint volt ilyen -20 fok környék, -15, kicsit melegebb, igen. Ugye a falak azok az a tipikus japán ilyen papírvastagság, úgyhogy azért a fürdőszobákban elég kellemesen hideg tudott lenni. És ugye kulturálisan ez náluk úgy van, hogy amikor egy családnál megy a fürdés minden este, fölengedik a fürdőkádat, azért is ilyen mély meg nagy, ebbe belefér 2-3 ember is, ha akarják. De előtte letusolnak, vagy ha letusol az ember, akkor már tiszta. És igazából egymás után használják utána a fürdővizet. Ezért van ez a merülőkád inkább, mint fürdőkád. Na, megint itt a WC, csodasok gomb van, ugye az ember kipróbálja, aztán meglepődik, hogy melyik mit csinál. És amúgy még ha valaki ért az elektromossághoz, nagyon érdekesség, hogy a földelés, ez nem kókány, ez így van a legdrágább hotelben is. Így. Ott a föld, az így bele van így vezetve a dugaj alá. Én ettől először kicsit megijedtem, utána rákerestem, és ezt így csinálják. A nagyon kulturális dugajoknál bevezetik. Ez nem tudom, hogy most Japánban régen nem volt földelés, utólag csinálták meg, de elég furcsa.
Ugye azért kell földelni, mert ugye áram van benne, fűthető a ülőke, meg nyomja a vizet minden, ezért így biztonsági szempontból nem árt, ha le van földelve. Igen, és persze a fűtés a WC-ben sincsen, de az ülőke az meleg. Igen, ez amúgy fura. De tényleg, mert 6 vagy 7 szállásunk volt, és sehol nem volt a WC, meg a tusoló fűtve. De itt is vannak sajnos vandálok, ezt is beraktam, itt a szomszéd épületet nem használták, itt szétgrafitizték, meg beköltöztek. Na, és akkor elérkeztünk itt a helyi darvakhoz, ezek ilyen vörösfejű darvak. Ezzel az érdekesség, hogy ők majdnem kihaltak a 20. század elején, és itt egy gazda elkezdte őket etetni, és nem akarok hazudni, azt hiszem 40 vagy 50 fős populációból fölhúzta ilyen 1000 körül a mostani populációt. Hogy etetik őket, és amúgy ugye Szegeden is vannak darvak, ezek hasonlóak, csak... Ez nem az a kép. Ez az, igen, ez az, mindjárt mondom. Ja, várja, mindjárt mondom még. Ez az, csak japánul van. Na szóval azért van a számláló, mert több helyen figyelik meg őket, mindjárt mondom. És ugye mindegyik órában megszámolják, hogy hány darab van, így tudják őket nyomon követni. És ez amúgy az, hogy most itt van, hogy ott van angolul is, bocsánat, hogy hányat láttak, ebből hány a fiatal. És az első oszlopban, hogy hány az összlétszám, a másodikban a fiatal madarak száma. Itt meg az, hogy ha látnak gyűrűs madarat, ugye úgy jelölik meg őket, akkor a gyűrű számát is felírják. Hát ez ilyen madarász dolog. Na és akkor itt vannak a madarak. Itt most sokat nem, itt 2 helyet néztünk meg, amúgy ilyen 3-4 lesőpont van, ez nem volt annyira jó, mert rossz volt a háttér, de a másik érdekesebb, itt vegyesen vannak a képek. Na szóval ilyen darvak vannak Szegeden, és csak Szegeden 800 méterre engedik be az ember, vagy 1 kilométerre, itt meg majd látjuk mindjárt nagy látóképeken, hogy közelebb van. Addig mesélj róla neked. Igen, és Szegeden nem vörös a fejük, igen. Hát valamennyire, de nem ennyire, mint nekik. Addig mesélj neked, ez milyen volt ez a hidegbe megfagyós madarakat nézős? Én mivel ottan nem vagyok természetfotós, így én azon kívül, hogy szétfagytam, és ott szembesültem, hogy ilyen darabok amúgy Szegeden is vannak, igen, és nem kellett olyan messzire menni a hidegbe. Meg amikor ugye láttuk a japán kollégákat ugye felszerelkezve, hogy hát nem kis technikát vonultatnak fönn, azt hittem, hogy majd kimegyünk a természetbe, és egy madarakat nézünk ehhez képest, tehát lényegében egy, mint a futballmeccsek alatt a pályaszéle lényegében. Hát igen, de amúgy ezt kell tudni, ez Japánon belül egy turista spot, szóval ha most azért is nagyítottam ki, itt lehet látni, hogy európai ember rajtunk kívül nem sok volt. Egy sem. De viszont itt mindenki nagyon jó felszerelt, ugye nyilván ők el tudják cipelni, és ez egy elég híres spot így Japánon belül. Sokan jönnek ki belföldi turizmussal. Hát itt így egymás hátára ugrálnak, meg táncolnak, itt a végén örülnek neki. Na és itt látszik, ez a gyűrű ugye azzal van megjelölve a lábán, ezt ilyenkor föl szokták írni, és akkor tudják, hogy ez a madár most épp merre járt. Még ez a 2 hely ilyen mennyi, 30 kilométerre volt egymástól, szóval közel voltak egymáshoz. Még annyi sem volt. Én be voltam öltözve, azért raktam be, hogy amúgy annyira nincs hideg, nem volt szél, aztán később, amikor hajóval mentünk, ott hidegebb volt. Szerintem itt már ilyen... Amíg süt a nap, addig nincsen hideg, de alapig lemegy a nap, az eléggé érződik a... És amúgy látszódik, hogy az idősebbek is ilyen 15 kilós kis felszerelés simán hozta magával, és a parkolótól átcipelték. És sokan voltak. Már jöttek a bambik is, ezek itt vannak a szigeten, ezek helyi állatok. Amúgy a bambik a kajára jöttek. És itt látszik körülbelül mennyire a távolság, ilyen 50-200 méteren belül van az összes. Szóval ez a legközelebbi, az 50 méterre sincsen. Itt jön itt a helyi gazda, ő meg szórja ki nekik a kukoricát, meg a magvat, és igazából erre jönnek, és tudják órami pontossággal, mikor fog jönni az ember. Hát itten táncolnak, meg verekednek, meg udvarolnak egymásnak. Meg amúgy érdekes, hogy micsoda nagy körmei vannak nekem, úgy elég komoly. Itt látszik, itt a végén már egész közel jönnek, mert ugye itt tudják, hogy az ember nem megy be, meg ha bemegy az ember, akkor nagyon csúnyán kiugrik a lapátos ember, de teljesen biztonságban érzik magukat szembe Európával. Na. Nem csak az autó méretei, egy átlagos méretű japán kis busz. Hát ezek ilyen kejkárok, ugye ez ilyen, a tokiói régióban van a legtöbb ilyen, de ez is szerintem kejkár, mert kicsi a kereke. Kis köpcenti, kis parkolóhely van neki. Látszik azért nem nagy, de jó a kihasználtsága. Hát nem nagy, viszont kicsi, igen. Hát igen, de vannak ugye európai prémiumok is, szóval itt is vannak gazdagok. WC mindenhol van, ez amúgy érdekes. Ugye a természet közepén ott van a WC, ez a folyó mellett egy másik spot, ahol... És mindenhol patyolat tisztaságú a WC. Igen, az érdekes, hogy az utolsó kisboltban is van WC, és ugyanúgy tiszta. Hát volt egy pár hattyú is. Na ide megint csak rá van írva,
hogy is volt, hogy valami nagyon csúnyaság volt, hogy a figyelő szemek néznek téged, valami ilyesmi a lényeg, és az, be van kamerázva az egész, hogy ember átmegy ide, erre a területre, akkor megbüntetik. És állítólag jön is a rendész, vagy az erdész, aki erre figyel. De ugye a japánoknak elég egy ilyen tábla, szóval ők ugye nem mennek át. Hogyha ott elég egy madzagot kihúzni, ráírni, hogy tilos, akkor oda senki. Ez a másik spot, csak itt látszik, hogy belógnak ilyen vezetékek, meg nem olyan szép a háttér, a másik az szebb háttér volt azzal a fával. Viszont itt látszik, hogy már az európaiakra is készülnek, itt már le van írva legalább angolul, hogy mi mennyibe kerül. Relatív drágább is volt a hely, mert egy rámen már 3000 forint volt. Jelzem, Szegeden is több mint 3000 forint egy normális rámen. Na, itt meg eltévedtünk. Hát nem tévedtünk, csak rossz helyre mentünk, szóval. A lényeg, hogy van 2 félsziget, aminek a neve is hasonló, és mindkettőn van egy sárvulkán. Én a másikat akartam, ehelyett elmentünk ide. De nem baj, mert legalább sétáltunk egy jót. Az az érdekesebb a tóba. Nem tudom megmutatni, de majd Maps-et megmutatom végén. A tó fele be van teljesen fagyva, a másik felén pedig ugye a vulkáni aktivitás, meg a termálvízek jönnek fel, és ott meg föl van olvadva. Ez pedig itt egy termál kifolyó, ebben a bátrabbak fürödhetnek, de nagyon jó kénes szaga volt neki. Ne erre emlékszel, hogy mi van megkötve? Erre nem, de még azt akartam, hogy az eltévedésről, hogy tudtunk találni 2 olyan sárvulkánt a szigeten, mennyien 30 kilométeren belül, hogy amikor odaértünk, ugye még néztük a térképet, és még nagyjából stimmelt is, hogy mind a kettőnél volt egy kis tó, körbe lehetett járni, volt egy park, olyan hasonlóak voltak, hogy persze utólag már tudtuk, hogy azért volt, de távolságok nem stimmeltek a navigációnál, hogy mennyi 310 percet sétáltunk, és még nem haladtunk sehova, de totál egyforma volt a 2. De igen, itt egy 1 órás túrából lett egy 2,5 órás sétálás, de megúsztuk. Na ez meg azért van megkötve, mert ebben lakik egy kami, vagy egy ilyen japán szellem, vagy szent, ez most deity, mi ez magyarul? Valami lény, mindegy, ők az ilyeneket tisztelik, ebbe a kőbe szerintük lakik valaki, azért van így szépen földíszítve. Itt a Tamás barátunk nézi a tavat, itt látszik, hogy meg van fagyva, itt kellett sétálni, amúgy ez egy turista ösvény, csak nem nagyon látszik, mert hó alatt van. Na és amúgy itt látszik, hogy a tó eddig ben van fagyva, és innentől van a vulkanikus vagy termál tevékenység, onnantól föl van olvadva az egész. Itt pedig látszik, hogy gyönyörű szép a vize, ez egy kilométerrel a sziget másik oldalán, félsziget másik oldalán, itt pedig gőzöl folyamatosan. És ilyen szép, ilyen türkis színű a víz. Ez meg fönt volt a hegytetőn. Ezt elmeséled, hány másodpercet volt fotózni? Ja, itt igen, megálltunk a pajzs, egy ilyen kilátó pont volt, ott megálltunk lent a parkolóba, és akkor látszott, hogy már kicsit jön a borulás, de akkor így lemaradtatok ugye a pajzs, mert mondom, én fölmegyek mindenképpen a kilátó pontra fotózni, most az nem tudom mennyi volt, egy ilyen 150-200 métert kellett sétálni kb. A parkolótól. Mikor elindultunk, akkor még ez volt a kilátás, amire lényegében a tetejére értem, hát már a saját kezemet nem láttam, akkor a hóvihar volt. Hát igen, a kocsit beterítette egy kicsit, egy 3-4 perc volt, mire kiszabadítottuk, de egy 10 perc alatt jött annyi, hogy csak pislogott. Igen, én meg úgy éreztem magam, mikor jöttem lefelé, mint hogy egy Everest túráról menekülnék éppen lefelé. Látszik a belpiacos Toyota, nagyon össze van zsúfolva, szóval nagynak tűnik ez a busz, de 6 főnek is kicsi. És ez a 9 fős magyar buszok, mint tudom, a Volkswagen, meg ilyenek nincsenek. Na mit látsz, te ültél elő? Nem, csak már azt kezdtem nézni, hogy mennyire látszik itt ugye az autóban, hogy már kezdte lenni ugye mindenféle üvegekkel, meg üres palackokkal, mert itt szembesültünk ugye Japánba azzal, hogy konkrétan az egész országban nincs szemetes. Amit az ember megvesz a boltba, elfogyaszt, azt hazaviszi. Ezt majd Tokiónál elmeséljük. Igen, és az autó azért nézett ki úgy, hogy lényegében tele volt a maradványokkal. Ez 7 darab híres fa. Igen, ezért jó, mert jól néz ki télen. Ezért szeretik. Itt az autó is szemből, ugye az autó is lesz a fákkal, csak hogy minden rendben legyen. De amúgy nem tűnik olyan picinek ez az autó, de igazából nem nagy. Olyan furcsa az elrendezése. Ez valamilyen reklám volt egyébként, most nem vagyok benne biztos, vagy cigaretta, vagy valami italnak volt a reklám még a 70-es években. Ital volt szerintem, a cigis az egy másik fáj, az 3 darab. De amúgy szép, dekoratív. Kicsikét oldalra már nem olyan szép, ott már van egy ilyen bunkerszerűség. No, ez meg jó, hogyha az ember tankolni akar. Ugye mindenki látja, hogy van ráírva angolul, nincs. De mire rájöttünk, hogy ezt meg kell nyomni, mert úgy működik, hogy amíg statikusan föl van töltődve az embernek a keze, addig a pisztoly nem ad ki semmit. Hiába fogja az ember, hadonászik vele, ide rá kell rakni a kezét, akkor leveszi a statikus feltöltődést, nehogy tűz legyen, és utána engedett tankolni, és közben zenélet, vagy valami fura hangokat adott. Ez a mindent is csinált lényegében. Ez olyan volt, mint egy diszkó.
Na, bementünk egy ilyen McDonald'sba, ami a helyi rámen kifőz, de meg nem mondom már mi volt a neve. De nagyon érdekes, így ennyi fajta rámen van. De a japán mindenre gondol, volt egy ilyen opció, hogy ha kezdő vagy, akkor ajánlok 4 darabot, és akkor válasz. Szóval nagyon kedvesek. Itt főzik, az ember mindent láthat, relatív tisztaság van, ahhoz képest, hogy káosz van, és akkor itt eszegettünk. Itt Janiék hol vannak? Egyen mögöttünk ültek. Szerintem ez. Mindegy, de amúgy árértékben nem volt rossz. A másik rámen finomabb volt, de ezt is kipróbáltuk. Na itt, ezt te csináltad, ez neon reklámos. Hát igen, csak a sötétedés után mindjárt kicsit más arculata volt a kis falunak, ezekkel mindenféle neonfényekkel. Itt ez az érdekes, itt látszik a kép közepén, mert látszik később is, hogy itt ugye márciusban voltunk, az már télnek a vége, itt már nincs olyan nagy hó, de itt szokott lenni ennél magasabb hó, azért vannak ezek a kis jelölő oszlopok benne, hogy tudják, hogy körülbelül hol van az út. Itt látszik. Ja, és vannak medvék, ezen a részen vannak medvék, itt is arról van szó, hogy óvatosan kell sétálni, mert a mackó is sétálgat. Ez egy nagyon jó szállásunk volt. A Google Maps szerint a Yakuza üzemelteti, ezt meg is erősítette a bácsi, aki bemutatta a helyeket. De nagyon kedves volt, egy szál ilyen pizsama ruhában, meg papucsban, -17 fokba körbevitt minket a szállásokon. És ez a helyi ilyen erdészeti vagy vízműiskola, te emlékszel? De egy 80-as években egy iskola volt, aztán szállást csináltak belőle, ez az igazgatónak volt a magánlakja. De látszik, hogy amúgy nincs túl bonyolítva, papírvékony falak, ez egy konvektor, egy ilyen modern konvektor, USB lap. Hát igen, minden épületnél azért az van, hogy ugye papírvékony falak, kint a -20 fok, szigetelésen nem adnak, túlfűtik. Simán. Bent kályha közelében nem kell 5 méternél közelebb, mert bármi fölgyullad. Amúgy nem látszik sajnos, de a fal át volt furva, azt nem fotóztam le, majd, hogyha meg közel megyünk, és a gázcső be volt vezetve, és a gáztartály kint volt. Egy PB palack, ez ilyen üzembiztosnak éreztem. Itt a másik szobában is volt egy ilyen, ebbe bele volt szerelve a PB gázpalack, ez még érdekesebb volt. Szóval a biztonság az érdekes. De amúgy ilyen jól néz ki, ahhoz képest, hogy egy konvektor, ilyen világít, mindent csinál. Na, itt ez a szobor, ez úgy méter magas, ez a része, és ott akkora volt a hó. Szóval arra nem mentünk. Itt este kinéztünk. Igen, nem csak itt a szállásra beértünk, akkor utána még a semmi közepünk, hogy menjünk be az erdőben, nézzünk egy kicsit körül. Igazából tényleg ugye, hát nem tudom, itt hol volt a legközelebbi település, 20 kilométerre, ez tényleg semmi közepe. Ez kint van a városokból. Igen. De ez meg egy szép szent helyre vezet föl, hát a hegyre nem lehetett fölmenni, nyilván csak ideig a völgyig jöttünk le. De szerintem akkor ez csak vízügyes volt, mert valami vízgyűjtő volt itt az iskola mellett. De itt meg ugye fotózással lehet látni, hogy itt alá van exponálva, a vakuk kivilágították, meg ez az ipari csúnya lámpa. Itt meg amúgy relatív világos volt, szóval a sok hó visszaverte a fényt. És ez egy régi tólikapu, ez azt hiszem 200-300 éves. Itt este bohóckodtunk. Na, megint van merülőkád, tusoló. Teljesen jó. Ez még érdekesség, lefordítottam. Az igazgató, ha be akar beszélni az iskolába, akkor itt tudod beszélni az udvarra, itt pedig az iskolába belülre. Gondolom, erre rá volt kötve egy mikrofon valamikor, de látszik, hogy 80-as évek technológiája. Csak a folytás jut eszembe a völgy, tudod? Ja igen, a völgyhöz visszatérve. Itt ugye megnéztük, ez egy híres völgy, de nem kerestünk rá, hogy micsoda. Hát 2 nappal rákerestünk, hogy ez a holtak völgye, ez még a japánok előtt itt lévő Aunu. Mindegy, az előző népcsoport, aki itt volt, ez még nekik volt a szent helye, valami pár ezer éves. Szóval itt ez a holtak völgye volt, így. Utólag nem volt olyan bizalomgerjesztő. De amikor ott voltunk, nem tudtuk, így semmi probléma nem volt vele. És itt jött fel a nap, itt -17-ből indultunk, és olyan -5 lett, mire odaértünk a kikötőbe. Itt... Tessék? Nagyon gyengén vannak öltözve a magyarok, mert sírva kell. Hát szerintem fő voltunk öltözve. Én jobban, mint ők. Ők nem fáztak annyira. De itt amúgy ez az iskola maga. És az iskolában meg egy ilyen hostel van, ott ilyen 16 fős termek vannak. És itt megint írják, hogy itt vannak a macik, akik megeszik az embereket. Medvét sajnos nem láttunk, de amúgy randalíroznak. Látszik, hogy 6 ember csomaggal befér egy ilyen kis buszba, úgyhogy még 6 ember is benne van. Na, ez kicsit le volt fagyva, ez nem volt olyan bizalomgerjesztő, mert itt ugye a fotón nem érződik annyira, de ez lejtett lefele, ez olyan 20%-os lejtő volt. Ezeket te fotóztad szerintem, igen, mert bal oldalról van fotó. Igen, meg itt látszanak ugye azok a jelzők, amiket mondtál is, hogy
Hogy amikor tényleg nagy hó van, mert itt ez már ez a tél vége. Szóval itt már Hát, olvadás közepén vagyunk itt, hogy látszod, hogy hol az útszéle. Igen, és itt tényleg nem sóznak, itt látszik a jégen, hogy itt nincs lesózva. Itt már kicsit lejjebb az jobban letúrták. Na és akkor elérkeztünk Raushuba, a kikötőbe. Az az egyik legészakibb része Japánnak, pontosabban majdnem a legészakibb, mert elmentünk a legészakibbra is. És akkor innen lehet megfigyelni ezeket a tengeri sasokat. Megint csak egy ilyen helyi tuning autó. Ezzel terepeznek, pedig egy ilyen kis mini. Jönnek a halászhajók, meg a jégtörőhajók. Te emlékszel, hogy van a Japánnak mekkora hadiflottája lehet? Valami nagyon picike. Csak önvédelmi lehet, azt hiszem. Hát szerintem igen. Nem mindegy, de ezzel látszik, Akkor néztük, de... ezen most pont van egy löveg. Mert itt ugye az oroszok vannak a túloldalt, szóval mindjárt kijövök. Itt vagy. Szóval most itt tartunk ezen a részen, ez a Hokkaidónak jobb felső nyúlványa, és ez a rész ez már orosz terület. Ugye ezzel veszekednek a japánok meg az oroszok évek óta, de most jelenleg orosz megszállás alatt van. Ez is itt egy katonai készültség magasabb. Na és akkor itt vannak a sasmadarak. Igen, direkt beraktam, hogy néha elrontják a képet a sirályok, pedig tök jó kép lett volna, csak bejött a sirály. Igen, itt volt az, hogy elindultunk, és akkor ugye fölmenjünk ugye a jégtörőhajó, és akkor vagy láttunk sasokat, vagy láttunk jégtáblákat, vagy bánákat, vagy semmit. Úgyhogy nekünk még szerencsénk volt, mert volt jégtábla, meg sas, bána nem volt. De egyébként jégtábla rengeteg. Ott, amikor ugye a hajó elindult, az iszonyatosan félelmetes volt először az a hang, amikor ugye bement egybe jégtáblák közé, azt mondja, hogy mindjárt elsüllyed lényegében. Hát itt a képen látszik, hogy itt még körülbelül egybe voltak a jégtáblák, csak ugye ennek ilyen kanálóra van, meg a saját súlyával töri. És egész sokan voltunk rajta, egy ilyen 20-30 fotós volt rajta szerintem. Hát teltház. Igen. Most nem kicsi a hajó. Itt viszont hideg volt, itt fújt a szél, meg ugye nyilván kint voltunk a nyílt vízen. Még annyira nem mentünk 1 kilométert, aki mentünk a partról, hogy még annyit se. Itt dobálja be nekik a halat, nyilván ők azért jönnek, nem azért, mert tetszik nekik a hajó, megpózolnak, hanem a kajára jönnek. Fiatal sirályok. Na itt amúgy látszik, hogy ez a jégtábla mező azért elég nagy. Hát ha marad idő a végén, berakom a videót, ott látszik, hogy mozog. Mert ez amúgy így, hogy hullámzik a víz, ezek így mozogtak fölle folyamatosan. És szerintem ugye 40-50 példány volt alsó hangon, szóval elég sok volt. De jó röpképeket lehet, még telefonnal is jót lehet fotózni, mint látjuk a mellékelt ábrán. És aranyosak voltak, mindenkire felerőltették ezt az életmentő dolgot. Ha beleesünk a vízbe, szerintem tök mindegy lett volna, hogy rajtunk van, de... És amúgy ellenőrizték. A 150 centis kislányok agresszívan nézték, hogy rajtad van-e. Itt amúgy pislog van szeme, csak éppen pislogott. Ő így tud pislantani. Szerintem ő halászhajó volt, igen. Neki más is az orra, úgy látszik az orr kialakítása, hogy nem ilyen kanál, az a kanál az ilyen emígydől, hanem ennek ilyen kis hosszúkás. Ő nem tud bemenni a jégtáblára, de húzza be a halakat. Na, amúgy ez egy halászfalu, nyilván nem a turistákból is élnek, de alapvetően a halászat a fő célpont. Hát ő itt túlméretezte magát, de amúgy elbírta. Itt én meg örül neki, ott egy lábbal áll, amúgy arra figyel, hogy fölülről valamelyik másik haverja el akarja ellopni, mert akkor egymásra csapnak. És itt látszik az orra, amúgy milyennek nem ilyen volt az orra. Ez ilyen tolóhajó, hogy bemegy a jég közé, ezt eltolja, milyenk az összetöri. Az egy rendes jégtörő hajócska volt. Hát itt falánk, amúgy próbálkozik, de nyilván nem tudja lenyelni. Viszi a karmai között a sas. Jó, fölvehesszük nyugodtan. Na és amúgy látszik, hogy nem olyan nagy a hajó, azt azért raktam, hogy szóval itt annyi 6 méter széles lehetett, meg egy 25 hosszú. De elég komoly motor volt bennem, amúgy a videónál ezzel szenvedtem is, hogy vettem videót, és így szépen remegett az egész kép, mert olyan finoman jár benne a motor. Zárójelesen finoman, nem volt finom a járása. De amikor neki ment a jégtábláknak, azért kapaszkodtál te is. Az félelmetes volt az, amikor neki ment. Itt jön egy másik hajó, ez nem annyira komoly, mint amilyen volt. És amúgy, ha valaki fázik, akkor be tud menni melegedni. No. Itt a helyi legénység amúgy, ők fenyítettek minket. De amúgy azt már összebarátkoztunk velük. És ahhoz képest, hogy milyen picik voltak, milyen vékonyak, nagyon jó ruhájuk volt, majd mindjárt. Már le is fedettem velük a cipőt. De a nagymamának az oknia, tessék, horgolt zokni, meg ez a
kis bakancs, ezt nem is mi, ez gumicsizma, azt elügyeltem, ez amúgy bélelt, látszik benne, hogy elég jó bélés volt benne. És a végén meg már így nézett ki a mező, ezt azért raktam, hogy nagyon szépen össze-vissza törtük a hajóval, hogy jöttünk, mentünk. Meg itt látszik, hogy mekkora is az a falu lényegében, az, hát ennyi volt kb. Ilyen, van egy pár ház. Hát raktam egy pár ilyen fagyott jeges textúrás képet. Nekik az a feladatuk amúgy, hogy szórakoztassák a vendégeket, meg csinálják a képeket a marketing szempontból. És amúgy érdekes, hogy egyik lány az Okinaváról jött, Okinawa az Japánnak a Hawaii része, az a nagyon meleg, és mondta, hogy azt már unja, ezért átjött ide éjszakra. Ő pedig helyi néni volt, ő egy GoPro-szerűség van a végén, vagy valamilyen kamera, jó hosszú bot, ledugta a víz alá, és akkor kereste, hogy van-e bálna vagy delfin. Azt mondta, néha ezzel megtalálja. De állítólag, amikor jégtábla van, akkor ők nem jönnek közel. Itt is a helyi erők látszik, hogy jól felszerelt az úriember. Ezt a lencsét akkor adták ki 1 hónapja. Ezért nem nagyon volt Japánon kívül sehol. Ő az okinawai. Nyugodtan. Addig itt kakila, sasmadár, azt is berakjuk. Ugye amikor elindul, az előtt szokott ilyet csinálni. Nekem sok ilyen képem van, ezt mindig elkapom. Itt látszik, hogy itt nagyon örültem neki, hogy ez a kép meglett. Van, akik a partról fotózzák Akik őket. lemaradtak a hajóról, igen. Igen, vagy nem akarta kifizetni a hajót, vagy már egyszer kifizette. Ez a madarász turizmus az elég komoly. Ja, meg amúgy érdekes, hogy a madárnak nem fázik a lába. Hanem simán áldogáltak a jéghideg vízbe. Na, ez ilyen kis barátságos belső kép, hogy azért el lehetett félni. Egyébként csak annyit, hogy mennyire hogy ez már az olvadás időszaka, amikor mi itt voltunk, hogy lényegében az utolsó turnus volt a hajón, már nem is Utolsó nap? utolsó nap, amikor még mentek ezek a hajók, és itt már jött a tavasz lényegében másnap. Igen, Ez a tavasz kezdete. Már látszik, hogy a hajók kijönnek a hóból. Mert amúgy természetesen a hajóra úgy lehet foglalni egyet, hogy japán nyelvű a weblap, amit nem lehet lefordítani. Csak egy telefont rá kell tartani, csak akkor fotózgatja az ember. Aki már látott ilyet, egy Honda Jazz, csak lefotóztam, hogy ugyanolyan, mint nálunk. És ez a szobor, ez 6 méter magas, és úgy majdnem a közepéig volt a hó. Ez a Japán legészakibb elérhető pontja a közúton, vagy valami ilyesmi neve a szobornak. Szóval innentől már nem lehet tovább menni autóval. Hát ez a japán legészak, ki is volt, elmentek táblázva, csak a táblát mi nem láttuk. A tábla mert itt van. A tábla az valahol a hó alatt. Igen. És látjuk, eddig le van túrva az út, innentől semmi, innentől vége van. De a munkagépet, aki tudja mekkora egy ilyen munkagép, látszik, hogy annak a forgózsámolyig teljesen fönt van a hó. Hú, erre emlékszem, mi volt a neve? Nem bírtunk megállni, mert nem volt hol. Ez is egy ilyen szent helyük. Meg itt kerestük a sziklákat, mint ugye lényegében a tengerben vannak ilyen mindenféle sziklák, és hát mindegyiknek van, az, hogy mire volt Godzilla szikla, meg nem tudom milyen szikla, meg bálna szikla, meg volt medve szikla, arra emlékszek, és így kerestük, hogy éppen melyik. Ez egy teltebb hölgy, amúgy csak úgy, aki nem látja. Ez valami teltebb hölgynek a szent szelleme van benne ebbe a sziklába. Ez a Godzilla. De amúgy tényleg hasonlít rá egy Ami kicsit. kell hozzá fantázia egyébként. Én látom, itt az orra, itt a feje, szóval bele lehet látni. Az ott a háttérben pedig már az orosz szigetecske. Meg nem mondom, milyen neve az orosz szigetnek. De amúgy én látom a Godzillát, nem tudom többiek. Hát vagy a Loch Nessi szörnyet éppen. Ott a szeme, ott az orra, lehet látni. De hogyha nem tudtuk volna, hogy ez a Godzilla szikla, akkor nem állunk meg nyilván, mert nem tudjuk. Na, itt is van mindenféle szabadságjog, meg érdekes, ez a léghorgászok. Ide te le is mentél szerintem. Ide nem mertem. De valahol közelebb mentetek. Majd Mindjárt lesz itt, vannak hattyúk. Igen, ez a nem okos dolog, de ha valaki nézi a képet, akkor látja, mi a hiba. A jégtáblára hiába van a parton fölmenni, nem olyan okos, mert ha ez elindul, akkor ők is mentek volna vele. Hát akkor az oroszok kihúzzák őket. Valószínű, de... És itt jöttek a bambik. Itt van egy ilyen kis félsziget nyúlvány, bementünk rá, és egész sok bambi volt, meg itt a helyiek ugye ilyen kis sátrakba léghorgásznak. Ilyet még nem láttam sosem. Jöttek a helyi szarvasok. Ja, és a szarvas éppen beszakadt a hóba, szóval látszik, hogy hiába ügyes, annyira nem ügyes. Ja, természetvédelmi körzet, amúgy itt nem vadásszák őket, meg semmi ilyesmi, ez a Hokkaidóban eléggé harapnak erre. Na megint egy helyi kisbusz.
Ezt magyar B-soksival nem lehet vezetni, nem tudom miért. Pedig akartunk ilyet is bérelni, de azt mondták, hogy ez a C-s jogosítvány kell. Hát valami boci, lehetett venni biztos tejet. Amúgy olyan jók a boltok, ezen a részen megint csak európaira nem lőnek, minden japánul van kiírva. Megint egy méretes kis autó, de ezeket használják minden gond nélkül. Ugye ki van írva, hogy ne fogd meg, ugye japánul kiírta, de a kézzel mindenki érti. Addig mesélj neked, milyen volt itt, ezen a részen. Itt már fáradtál szerintem. Itt nekem én már kezdtem besokalni a természettől itt. Na, itt vannak helyi rókák, ki van írva, hogy a rókát nem szabad etetni. Tehát nyilván voltak olyanok, akik etették őket. Itt összevesztek, mert nem adtuk nekik enni. Valamit a fülébe súg a másiknak, nem tudtuk meg mit. És tényleg megy az ember az autóval. Ja, ezek persze az út közepén álltak, szóval az úton, egy busznyi turista az megállt és elkezdett rókát fotózni. És amúgy az érdekes, hogy tényleg ez a busztól körülbelül 1 méter ott kidugja a kis fejét, és akkor néz, nyilván kunyerálni jön, de egy érdekes. Szóval a magyar vadállattartomány nem jön ennyire közel. Ő meg ilyen csúnyán néz, neki nem tetszettünk. De itt már amúgy kiírták, mert nyáron is amúgy lehet menni Hokkaidóra, csak nyáron nagyon sok a szúnyog, mert ugye ilyen mocsaras, meg nagyon meleg van. Hát konkrétan egy láb. Hát az, igen, de csináltak egy ilyen egész jó kis kuckót a madarászoknak, és itt vannak leírva a szabályok, hogy lehet bemenni, hogy lehet kijönni. Meg nem tudom, hogy lesz majd kép, de ott lényegében itt beletett séten volt egy ilyen lápos része a tónak, ami ki is volt olvadva, és egy ilyen teljesen fakórók lógtak ki a vízből. Hát az egy ilyen lazább, mennyi 4-5 kilométeres túra lett volna. Ugye ezek ahhoz voltak kitéve, hogy ha valaki bátor, akkor elindulhat arrafele. És amúgy érdekesség, hogy ki kell fizetni valamennyit érte, de azt a végén visszajár, szóval ki lehet bérelni, ami ingyen van, csak a végén vissza kell hozni. De hát nyilván azt írták, hogy 2 óra befele, 2 óra kifele. És fosszíliált fák vannak, vagy ilyen valami? Hát ilyen elhalt fák, igen. Fafosszíliák. Az érdekesség, hogy a Szent szobor az nyilván az oroszok fele néz, nem véletlen. Mostanában itt van a kis madarászkuckó, de amúgy teljesen profi meg volt csinálva. Ki van írva, hogy melyik faj mikor várható, mekkora az egyede. Nyilván japánul van kiírva, de az a hónapokat aláírták, hogy mikor figyelhető meg. Ez ugye innen látod ki, és amiatt Gergő mondott, az ott van bent, nem látszik, de ott vannak bent ezek a eldőlt fák, amik mocsaras részen ilyen fosszíliák lettek. Na, ez neked nagyon tetszett, azt meséld el. Ja, de ez melyik rész De arról nincs közelebbi kép? Arról nincsen, csak ez volt, nem találtam meg. Nem, mert volt egy ilyen nagy két emeletes ilyen beton emelvény, nem tudtuk hova tenni. Én voltam, aki onnan azt tudtuk, hogy föl lehet oda menni, vagy nem lehet. Mindegy, én fölsétáltam, és akkor kiderült, egy cunami óvóhely egyébként. Mert szokott jönni a cunami. Mert úgy nézett, mint egy félbehagyott ház tulajdonképpen. Mint a sárgán nyarok, ilyen szöröpökön álló vasbeton épület, bent meg egy nagy terem a második emeleten. Szépen le volt így, hogy ha jön a víz, akkor mit is kéne csinálni. Akkor arra kell futni. Na és akkor itt ugyanaz a róka, akivel megbeszélte a felesége valószínűleg, hogy kell kunyerálni. Kicsit közelebb jött hozzánk, ez tényleg itt pár méterre volt. Amúgy jó neki a szeme, mindig azt hittük, hogy rossz a szeme, csak ilyen nagyok lettek a pillái, vagy valami baja lett, összeragadt. De itt látszik, hogy működik a szeme, neki nem esett ki szerencsére, csak ilyen furcsa. 5 dimenziós szempillája van, most volt a műszempillásnál. De ez most nem akarok hazudni, ez 1 méterre jött be körülbelül, vagy valami hasonló. Valaki adott neki chipset, de nem én voltam. A másik 6 emberből valaki. Hú, ennek lazac, nem? A Lazac Múzeum, igen. Ez egy érdekes. Az neked tetszett meg? Nekem tetszett. A többiek itt már meg voltak fáradva, itt már napvége volt, de én bementem, kemény 600 forint volt a belépő. De utána mutatták, hogy termelik a lazacot. De egy csomó tengeri hal volt, ez is ilyen kis csúnyasság. És amúgy ez nagyon ritka, hogy pár ezer darab van belőle. Ez nekem tetszett. Meg ilyen furcsa dolgokat csinálnak a japánok, hogy nyúljak bele a halnak a szájába, és akkor olyan lesz, mintha egy kisgyereknek a szájába nyúlnék. Hát ilyen érdekes kiírások vannak. És nem kell aggódni, nincsen foga. A medvének a szájába nyúltam, annak volt foga. Ez is egy nagyon ritka halfaj, ez csak ott a japánoknál fordul elő. És amúgy ez elég komoly volt ez a múzeum, ahhoz képest, hogy 600 forint. Itt meg ugye megy a tenyésztés. Ugye ott vannak a tenyésztőmedencék, fialtatómedencék, és ez télen-nyáron megy a tenyésztés, itt fixen tartják őket.
Na és ugyan itt van, hogy nincsen trashcam, vagy nincs szemetes, mindenki viszi haza a kis szemetét, ezt majd Tokióban elmeséljük, hogy mi a háttere, de ez egész Japánban így van a 80-as évek óta? Hát 90-es évek elején? elég régen, de én ott szembesültünk vele, és az elég meglepő volt, hogy hát szokni kellett ezt a rendszert, az biztos. Itt már mentünk a reptérre, és akkor repültünk át Tokióba. És egyébként csak a szemét, hogy ugye egy jó magyar turistaként, hát az ember próbált tőle megszabadulni, hogy jó, oké, hogy az vagy vitt haza, de van szemetes, és hogy pont szigeten volt, hogy próbáltuk egy szupermarket mögött kidobni, Tehát ránk szóltak. és azonnal szaladtak ki a boltból, ránk szóltak, hogy mit képzelünk, mi a kukájukba, itt szemetet dobunk, vigyük innen, ahova akarjuk. És mondom, Japánban semmit nem zárnak, semmit nem adnak el, minden nyit, biciklit nem zárják le, a szemetest igen. Meg amúgy érdekesség, ez azért raktam be ezt a képet, hogy a reptéren preparált fagyik vannak. Ez nekik ilyen mániájuk, hogy az összes étteremben, az összes étel ilyen preparált, vagy nem tudom, hogy ezt kifaragják, vagy lefújják, de oda van rakva, hogy konkrétan mit teszik az ember, majd raktam meg későbbiekben is. De amúgy én egy tettem, és egy finom volt a fagy, és néztem, azt tettem, ami jobb oldalról a második, ez az ilyen áfonyás valami volt, és ugye én azt hittem, hogy majd itt, hát oké, hogy ez így ki van téve, hogy így néz ki elméletileg, aztán kapok valamit. Hát a bácsi az konkrétan kiengedte a fagyit, és csipeszekkel elkezdte rápakolni egyesével a kis mána szemeket, hogy pont úgy nézzen ki, mint ami ki van téve. Ez egy reptéri gyors étterembe. És amúgy, ha látjuk az árat, 2100 forint, azért a Ferihegyen nem ennyibe kerül egy fagyi. Ez meg már a tokiói lakású, mert próbáltam házakat bérelni, ugye ez sokkal otthonosabb, mint egy hotelben lenni, és amúgy teljesen szép volt, jó volt. Tágas volt a nappali, tágas volt a kis étkezőnk. A kocsival kicsit nehéz beállni, mert ugye a Tokió nem arról híres, hogy vastagok az utcák, vagy szélesek. De itt látszik, hogy egy oldalról kellett kiszállni, meg azért kicsit érdekes volt beparkolni, de összehoztuk. Ez egy kétirányú utca. Csak úgy mondom, ebben jöhet szembe másik autó, meg a biciklis is jön. Hát vannak ugye itt is helyi milliómosok, amúgy érdekesség, ez egy nem emlékszem, egy Sikh indiai vezette az Aston Martin-t, ugye James Bondnak az egyik autója. Hát meg ilyen kis autók is vannak. Amúgy nem tudom elképzelni Tokióban, hogy tudnak ezzel közlekedni, ez egy amerikai dömper, de egy mély garázsba találkoztunk velük. Hát igen, vannak ilyenek. Meg egy jó kis Hayabusa, ez a valaki ismeri a motorokat, az elég híres, és fényezték konkrétan egy mély garázsban, -3. szinten. Ott vannak a kis fényezőlámpák, a fiú meg fényezgette. Na, Akihabara? Na, mesélj. Aztán mesélek én is, mert elkopik a szám. De figyelj, arról rókaszent, az, amit itt vadásztál. Ez amúgy érdekesség, mert ezeket nem bontják le, szóval, hogy nő a város, ezek ott vannak, ahol voltak pár száz éve, nem nagyon mernek hozzájuk nyúlni, és a házak között itt valamennyire látszik, mindig van egy kis légrés, ezek nem építik egymásra az épületeket valamiért, és a két ház között kellett besúvackodni, és akkor jutott el az ember ehhez a szentélyhez. Nyilván az interneten találtam én is, mert magától nem találja meg az ember, de ahhoz képest szépen rendben van tartva. Tehát valamennyire látszik, hogy ott az áldozás, védik a kis rókaszobrokat, de amúgy a rákcsálóktól védik őket, meg ki van írva, hogy ne rakjunk ki kaját, mert akkor nyilván jönnek a rákcsálók, majd róluk is lesz kép. Ő meg behívó lány, ez egy ilyen japán trükk. Ugye így hívják be az embereket a italozókba, vagy nem is pubok, hanem ilyen beszélgető helyek, kiadja a kis szórólapot, 15 000 forint egy óra, akkor beszélget veled, te meg ingyen iszol. Igen, meg a szórólaphoz óvatosan kell bánni, mert mondtam, nincsen szemetes szó, hogy elvesz az embertől, az haza is viszi. Már itt a kis szentély, hogy mindenki hozza a kis ajándékokat, ott vannak a legkisebb ilyeneket, azt szokták áldozni, ott ki van rakva a róka legóból, és ezt amúgy senki nem viszi el, csak a papok, akik majd jönnek karban tartani. De nem tudom, hogy álltak be ezzel a busszal, ezt csak azért hagytam meg, fogalmam sincs. Akkora a parkoló, mint maga a busz, előtte van egy oszlop, de tudnak vezetni biztos. Ez egy játszótér, így este 10 órakor. És érdekesség, hogy ugye éjfélig járnak a metrók, és ilyen 10 óra után már kezd kihalni a tokiói belváros. Nekünk szerencsénk volt, mert kocsival voltunk, és az ugye Akihabara a technológiai része volt valamikor, mostanában már nem az. Hát nem, az inkább az, ugye, az ilyen képregény, meg japán mindenféle anime és manga, és aki ezeket a dolgokat ismeri, hát szerintem az itt 2-3 hónapot úgy el tud tölteni, hogy a 10-ét nem járja be. Ez egy áruház lényegében is tulajdonképpen, ez 5 emelet, 6? 6. Hát 6 emeleten lényegében csak a figuráktól kezdve a képregényeken át
mind amit el lehet képzelni. Hát igen, van koreai poppos emelet, van ez a Maid Café, ott vannak ezek a kiöltözött lányok, fiúk, általában fiúk is vannak. Negyediken akkor csak plüssök vannak, figurák, Tokusatsu az nem tudom micsoda, a Pop-Up Store az ilyen, bedobja az ember valamit, kidob, ilyen nyerőgép. A harmadikon megint csak másfajták vannak, de ugyanígy ilyen kis figurák vannak, cserélős kártyák, vasúti Igen, modellek. egy emeletnyi Pokémon kártya Igen. lényegében. A másodikon van CD, DVD, Blu-ray, ki látott Magyarországon még árulnak ilyeneket. Szóval nagyon szépen meg van csinálva, és rengetegen vannak ahhoz képest benne. És ugye ez az összes épület ilyen, szóval ez volt ez a híres, amúgy sajnos bezárták. Az nem ez, majd később lesz, az a piros színű. A másikat zárták be? Igen. Akkor nem ezt zárták be, de itt vannak az ilyen kis figurákat árulják, és ugye ezek elég komoly értéket képviselnek. Most ezek ilyen 20 000 forintos figurák, ez nem annyira drága, de mindjárt raktam be A másikat. Gigo, ez zár be, ez nincs Gigo. már. Igen. Piros színű jobb Abba oldalon. mentünk? Abba nem tudom, hogy voltunk-e. Nem voltunk benne. Na és amúgy látszik, hogy vannak azért 300 000 forinttés figurák, szóval valaki ezt komolyan gondolja. Ezek ilyen 20-30 éves figurák, amikor ezek a mesék mentek, és akkor ott vannak. Nem mentek ezek, ott náluk még mindig mennek. Hát igen, de már... Na, meg esik az eső, amúgy Tokióban sokat esik az eső egész évben. Ugye az amúgy érdekes tudni, mi márciusban mentünk, ez a téli rész miatt, meg nyáron Tokióban az a baj, hogy 90% fölött van a páratartalom. Szóval európai ember a 30-40 fokot, ami ott van, az 90% páratartalomban nem tudja elviselni, és nem kellemes. Itt meg volt egy kellemes esőcske, de látszik a Tamáson, hogy hát van rajta egy póló, meg ez a kis jacky, de nem nagyon fázik, meg játszós. A téli városnézéshez van öltözve, hogy Igen, szóval nem volt hideg. Ez a vasút a te képed. Igen, hát igen, mielőtt elindultunk így egy város fotót akartam, de a vasutak így mennek minden. Volt egy csomó pontot kerestem egyébként, ami elméletek meg volt, hogy hol van. Azt éppen nem találtam meg, de mivel az első esténk volt Tokióban, körülbelül minden egyes sarkon leakadtam, hogy lényegében ilyen mesevilág volt kb. Így a felhőkarcolókkal, a metró mindenfele, az utak, a kereszteződések, szóval 2 sarkot tudtam sétálni lényegében olyan 3 óra hossza alatt. Azért többet sétáltak, mert ők itt külön mentek ketten, mi meg 4-en kergettük őket. És a Google Maps-en láttuk egymást, és mire odaértünk, mert ők máshol voltak. Ez a templomot például egymás után befotóztuk. Hát meg vannak ilyen sportautók, ugye ez régen nagyon ment, most annyira sok nem volt szerintem, egy 10 darabot, ha láttunk 15-öt. Hát az majd Shibujánál lesz ott egy. És egyébként idei évtől már nincsen ilyen sporttuning, ott is tilos. Mert nagyon rámentek. Meg ugye úgy működik a dolog, hogy Tokióban akkor lehet az embernek autója, hogyha van parkolóhely. Egy parkolóhely drágább, mint egy lakás. Szóval aki Tokióban lakik, ez az autó, ez nagy érték. Hát meg az utcai parkolásra, amikor ugye ott szembesültünk, vagy hát a plázában lehet olcsón parkolni, Hát ugye az azért sem is volt parkoltunk ugye ott a plázában, ott csak ilyen 5-6 ezer forint volt óránként. Hát az utcán ott azért üti az ilyen 15-20 ezer forint per óra. Igen, szóval nem olcsó. Hát nincs is dugó a belvárosba egyébként, mert nem nagyon járnak autóval. És amúgy, ha valaki nézte a képeket, nincsenek nagyon fák. Szóval a fák azok így van egy pár. De ez az egy fát, ezt beleraktam, mert ez a templomnak a kertjében van, és ez ott maradt valami 300 plusz éves kis fácska. És ugye látszik, hogy körbe van kötözve a törzse, szóval ebbe is lakik valami szentjük. Ez a templomot amúgy tök véletlen találtátok, szerintem ez nem is volt belerakva így előre. Hát mi mentünk a irányba, és akkor jött szembe a templom. Mi nem néztük a térképet, hogy ti hol vagytok, csak ahogy kijött. Igen, mi megkergettük őket. Hú, japán medveszellem. Ezt még tavaly emlékeztem rá. A lényeg, hogy ő ilyen vicces, amúgy igazából nem jó fej, hanem kicsit vicceskedik az emberekkel, de van róla egy szobor. Nem is démon, hanem ilyen jelenség, de ebből csomó szobor volt amúgy a templomok körül. Őt amúgy szeretik a japánok, már állítólag segít, de nem mindig. Hát ez meg egy démon jószág, látszik, hogy van neki szarva, de állítólag ő is jó fej. Japán Krampus. Igen, körülbelül. És ezek amúgy elég régi faragványok voltak, most nem akarok hazudni, 1700-as évek elejéről maradtak meg. Ott van a kapu a semmi közepén, és amúgy látszik, hogy itt már 10 óra után voltunk, kezdett kihalni a város, szóval nagyon semmi se volt. Én hazudok, mert énekeltek a templomban, volt valami énekkör. Egy japán robot, sárkány a templom udvarán, ha bedobta az ember a jent, akkor mozgott. Ki van ezt találva? Ide fölrakták, hogy szerencsét akart kívánni magának, hogy valamilyen kívánság van, akkor ide ráköti. Vagy ha csak éppen kihúz alulról egy papírt, és azon átok van, akkor is ráköti, aztán majd elfújja a szél, legalábbis ez a hitviláguk. Ugyanaz fölrakja, áldoz, ezt meg kell venni egy pár száz jennért, és fölakasztja a templomnál, és akkor jó szerencsét hoz neki, vagy amit ráír, az teljesül, vagy sem. És amúgy érdekes, hogy még este is áldoznak.
De itt most pont azt csinálja, bedobja a jent, meghajol, tapsol, kíván valamit, imádkozik, utána megy tovább. És ezt csinálják aktívan. Ahhoz képest, hogy a japán lakosság nagy része nem vallásos, de az ilyen hagyományokat úgymond, inkább hagyomány, hogy mondanád ezt. Vagy inkább az ilyen szokásokat tartják, szóval jobban félik a szerencséjüket, mint az isteneiket. De és vagy pár százmillió istenük van, mondja mindenben lakik egy valami. Ez egy szép szobor volt, ez valami tengeristen. Ja, meg érdekesség, hogy mielőtt idejön az ember, ugye áldoz, előtte kezet kell mosni, meg ki kell mosni a száját. A legkisebb ilyen kis templomnál is, amit még karban tartanak, ott van folyóvíz, és akkor lehet kezet mosni. Most itt lenne az Oli, ő el tudná mondani, hogy bal kéz, jobb kéz, száj, kiköpni. Na, itt voltak magyarok, ki van írva, vagy nem. A Tamásnak nagyon tetszett. Ja, és amúgy italautomata rengeteg van, de még mindig kiemelem, hogy nincsenek kukák. Nem meséld el, miért nincsenek kukák Tokióban. Azt te nézted meg egyszer, de erre annyi sztori van egyébként, hogy ugye van az, hogy volt ilyen régi bombatámadás miatt, és ugye, hogy abba volt rejtve a bomba, az robban, és azért nincsenek szemetesek. De mondom, van ilyen 6-7 verzió, hogy miért is tiltották meg, de hát fene se tudja, hogy melyik az igaz. Hát én erre a bombásat kerestem rá, meg találtam rá, meg így tudtam is régebben, hogy valami pokolgépet raktak egy valami utcai szemetesbe több helyen, mindig lett is róla képek, kik voltak azok, a mai napig keresik őket, és ezután az összes szemetes beszedték Japánba, hogy több ilyen ne lehessen. Amúgy érdekesség, ez egy régi japán belpiacos autó, de nagyon szépen nézett ki. Annyit egy kis kejkár, meg van vadítva. Itten csak airsoft fegyvereket, ilyen játékfegyvereket árulnak egy egész társasháznyi, 4 emeleten. Szóval ez érdekes, hogy mi mindennek van piaca. Ez meg a fekete piac volt, emlékszem, mi volt a neve? Itt tettek a sarkon. Mindegy, oda van írva a neve, most nem jut eszembe, de ez a régi fekete piac része volt Japánnak. Most már inkább egy ilyen étkezőhely, és amúgy ide jöttünk utánuk, mert itt tették a kis husikájukat, ez egy relatív drágább étterem volt. Jó fejek, már bemegy az ember, azzal kezdik, hogy rásóznak egy ilyen okrát. Valaki evett már okrát? Annyira nem izgalmas, ilyen takonyszerű, paprika ízű valami, de ezt ha kéri az ember, hanem ki kell fizetni, és a végén közlik. Meg ez drága volt, ez a kis hús mennyi volt? 6000 forint? Hát ez igen, egy ilyen drágább, ilyen prémium béten, de nagyon finom volt egyébként, igen. Szóval de itt is azt mondom, hogy megérte. Volt 3 asztal, meg a pult, és ennyi. És itt tele voltam úgy éttermekkel, cukrászdákkal, meg ugye a japánok nagy része szerencsejáték függő, mint a kínaiaké. Hát nagy része az összes. Igen. És ugye az a játék, hogy nincsen szerencsejáték, ezzel játsszák ki a japánok szeretik kijátszani a törvényeket, szóval nem pénzben játszanak, hanem vasgolyókban. Bemegy az ember, megveszi a vasgolyót, és akkor dobálhatja a gépbe, és a végén a vasgolyókból valamit vesz magának, játékot, vagy valamit be lehet váltani. Hát meg ez a mindent is gyűjt, ez nem véletlen, hogy azért hát az ős hazája az összes ilyen kártya gyűjtögetős mindenféle dolognak, szóval nem tud az ember olyan dolgot mondani, hogy egy ilyen, azt hiszem lesz egy majd olyan kép, amikor vannak ezek a, nem is nyerő automata, hanem ugye bedobja az ember a pénzt, igen, és igen. Akkor majd valamit kiad tulajdonképpen, nem. Egy ilyen kis bizsut, valami kis játékot. Igen. De amúgy ez látszik, hogy már 10 óra után voltunk bőven, és még mindig voltak bent emberek, szóval már pedig ürült a város. Nem jut eszembe, mi a neve. No, eszembe jut, majd mondom. Nagyon furcsa neve van. És lényeg, hogy fémgolyókat dobálnak be, és a fémgolyók, ahova esnek, azzal nyernek, vagy sem. Meg itt ment az édesség. Ez a fekete piacnak a védőszentje. Ez is valami régi szobor. Itt a helyi lányokat lefotóztuk az édességgel. Itt csokimázba, vagy valamilyen cukormáz hát, volt. Konkrétan cukormáz volt rajta, ilyen karamell réteg. Neki nem íz lett. És amúgy látszik, hogy ez egy ilyen, aki ismerősöm kint lakott, ő mesélte, hogy ez tényleg a fekete piac volt régen, itt mindent árultak, és itt a szemét volt az utcákon ezen a részen. Itt látszik, hogy ez kicsit nem annyira csili-vili, mint az előző részleg. Ugye megyünk is tovább. Ez a japán posta, ilyen csomagszállító, a macska viszi a gyerekét. Ezt csomó helyen lehet látni. Itt is volt egy ilyen kis szentély, ugyanúgy ott vannak oldalt az áldozatok, ott vannak a szerencsekérések, ebből elég sok van város szerte. Ide van írva a fekete piacnak a neve, amit ha eszembe jutna, akkor mondanám, de majd még nem jut eszembe. Megint egy behívó lány, van egy métkaféba. Itt a Pandás utca. Amúgy nem tudom a panda hogy jön Japánhoz, de volt Pandás utca. Már itt vannak a szecskamesterék, szóval belőlük sok van, ők így futkostak az utcán. Főleg itt az éttermes részben. Meg érdekesség, hogy
nem is tudom, látszik, ki van írva, lehet dohányozni itt is, pedig ez Tokió. Az étteremben rendesen dohányoznak. Azt meg így mellé raktam, hogy ugye az látszik, hogy ez szociálisabb, itt lehet beszélgetni, itt pedig egy kis elválasztó van, hogy véletlen se szólja a másikhoz, beülsz beszélni, és hozzá se tudnak szólni, mert van köztetek egy ilyen OSB nap. Ja, de hogyha valaki esetleg muszlimnak érzi magát, ő is talál itt ételt. Van ugye a halal bevásárlóközpont. Ez valami varroda volt szerintem, mert jelzem 10 óra elmúlt, és már zárni kellett volna, és még mindig dolgozgattak. Ez a kedvenc helyed. Igen, a jó japán szupermarket, igen, ez a világbajnok kajákat lehet tenni. Tehát itt ugye lehet veszni az összes ilyen szupermarketben, aztán van nekik ugye 3, ugye van a 7-Eleven, van ugye a Lawson, meg a harmadik, aztán a Family Mart volt, Igen, azt hiszem, hogy a 3 nagy ilyen szupermarket lát, és az bennük a vicces, hogy mindenhol megvan tulajdonképpen a specialitásuk. Hogy ugye a Lawson, hogy például ugye nagyon jók az ilyen ott helyben sült, ilyen rántott dolgok, tényleg éttermi minőségű kajákat lehet bármikor venni, lényegében fillérekért, de ott sütik helyben, és nagyon finomak, ugye a 7-Eleven, a szendvicseik, amik világbajnokok, a Family Martban, meg ott azt hiszem, amiért mindenki járt oda, azok az ilyen gyümölcs italok tulajdonképpen ilyen, gyorsan akartam, amikor ott ilyen friss gyümölcs lényegében, kis telje összekeverve, és akkor ilyen shake-szerű cuccok. Ja, ez érdekesség, a tej, ez ilyen tejérzékeny vagyok. A japánok populációnak a 60%-a tejérzékeny, de őket ez nem zavarja. Szóval mindenben van tej. Én alig bírtam magamnak kaját vadászni, mert mindenben van tej, vagy tejpor, vagy tojáspor. Na itt az, amit mondtam, hogy az épületek nincsenek egymásra építve, van köztük egy ilyen kis lyuk. Mi biciklitároló. Na és egy ilyenen kellett bepréselni magunkat az a kis szentélyhez. Este ilyen bizalomgerjesztőek az utcák. Megint már visszaértünk az autónkért, mindig itt vannak az amerikai dömperek. De ez meg a szálláson, hogy egyik szobában azért volt egy pár anime, hogyha valaki szeretne olvasgatni, meg egy csomó játék amúgy. Na, itt van az, hogy ketté válunk, most te mesélsz. Nem, itt te voltál. Igen, de majd átváltok ide. De itt ketté váltunk, mert mi elmentünk majmozni, ők meg Janival elmentek külön, és akkor most tőle. Igen, már úgy volt, nekünk már sok volt a természet ott fönt éjszakon, és akkor inkább Hát lényegében ugye mi eljutunk Tokióba körbenézni, ez ami, hát ugye ez fotós szempontból volt nagyon érdekes, ez egy konferencia központ volt tulajdonképpen, menj vissza? Egy konferencia központ, ez építészetileg azért eléggé, hát mondom, fotós szempontból el lehetett veszni lényegében így a formák meg minden között, de hát lényegében ez csak az a helyiekkel volt tele, meg fotósokkal. És amúgy beengednek simán, szóval senki nem kérdez semmit. Igen, az meglepő volt. Akarsz. Azt hittük, hogy majd itt ugye megjelenünk a turistaként, és akkor majd jön az, hogy ide nem lehet be lehetett járni az utolsó szintig mindent, szóval. Ez a elméletileg, igen, ez a Tokiónál a császári palota előtti park. Igen, ez a fűszín, ez érdekes, ezt azóta is tudtam megfejteni, hogy mindenhol, most vagy a tél miatt, hát konkrétan sárga a fű egy csomó parkba. Hogy ez most így kiszárad, és ezt így tartják, vagy nem tudom, de mindenhol citromsárga volt a fű. De a császári palotához a híd, nem? Igen, oda, ami bemegy hídon, de végül is nem mentünk be, mert időhíján egyszerűen nem fért volna bele, de majd lehet, hogy legközelebb. Igen, a metró, hát itt a metróban a legmeglepőbb volt egyébként, hogy konkrétan olyan csönd van a tokiói metróba, mint egy könyvtárba. Hogy minden egyes állomás, meg ugye minden egyes vonalon ugye hallatszik a madárcsicsergés, és például minden vonalon másfajta madarak csicseregnek. Ebből se tudni, hogy az ember ezeket ismeri, hogy merre fele jár. De ez a csönd, az nagyon meglepő volt. Mi volt? Szülinapja volt a kisgyereknek? Hát nem tudom, de templomból jöttek ki, aztán így gyorsan loptunk egy képet mi is. Ez ott a Tokyo Towernek lényegében a lábánál volt egy templom. Na, erre emlékszel? De ezek elméletileg úgy vannak, nem tehát még síremlékszerű dolgok, ugye. Úgy van, hogy lényegében minden egy ilyen halott gyermekek után szoktak igazából állítani ilyen kis szobrot, meg a sapkát. Hát a sapkát azt te nézted meg, hogy pontosan mit is jelent Hát igen, ez a meg nem született gyermekek, vagy a csecsemő halálozásban elhalt gyermekeknek azért emlékhelye. És akkor minden család csinál magának egy ilyen kis szobrot, és akkor azért öltöztetik föl, hogy a gyermeknek a szelleme ne fázzon. Elég érdekes, de kicsit úgy hidegrász tőle még mindig, de ebből sok van, nem kevés, és ugye járnak oda áldozni hát utána. mondjuk több ezer. Ott van hátul a Tokió Tower, oda fölmentek, ebbe a jó ködbe.
Néztem annak a templomnak a belső. Hát itt ki volt, hogy nem szabad fotózni, de azért én egy kicsit csaltam. De az ilyen templomok belsejét amúgy védik, de nem nagyon lehet bemenni. Igen, általában egy templomban belül nem lehet fotózni általában sehol. Ez meg ugye maga a Tokyo Towernek az alja, ez meg már ugye onnan a kilátás. Hát a kilátás is igen érdekes volt egyébként, egy kicsit azért hát ködös idő volt, és hát nem sok mindent látunk, viszont maga, itt nem tudom, hogy képet tettél be arról volt benne ugye kiállítás lényegében, hogy most egy Tokiónak lényegében a fejlődését, meg igen, abban lenne, ott lenne a Fuji tulajdonképpen, ha látnánk. Lényegében Tokió, hogy fejlődött a város, ugye 50-es, 60-as évekből voltak kitéve képek, hát konkrétan akkor a torony már megvolt, de mintha egy falu közepén lett volna egy épület a dombtetőn, hát ahhoz képest elég szépen beépült a környék. Ez mi volt? A Fujinak a székháza volt? Igen, ez a Fuji TV-nek a székháza, de ez megint egy ilyen építészeti, ami ugye hát így fotós szempontból érdekes tulajdonképpen. Fujinak a székháza lényegében. Igen, itt szeretnek építeni, és lehet látni ezt a kis hagyma alakú épületet, szóval elég bátran használják a formákat. Itt a Godzilla. Hát őt mindenki ismeri. Ez a Szamuráj Múzeumban mentetek be, vagy mi volt ez? Igen, volt egy ilyen szamuráj múzeum, meg egy ilyen szamurájokról szóló kis bemutató tulajdonképpen. Ez meg a Tokiónak legismertebb része, ugye Shibuya. Ez meg már ami a híres zebra. Nem, itt volt, hogy kerestük már egymást 3,5 millió ember között. Igen, de... Hogy megérkeztünk egy metró megállóra, mindannyian hat fele eltévedtünk, mert itt azért Shibuyán olyan a metró megálló, hogy hát lényegében, mint hogyha mondjuk a föld alatt ott lenne Szeged hát tulajdonképpen, és akkor ilyen pár száz kijárat, angolul semmi nincs kiírva, előbb-utóbb valahol följutunk a föld fölé, aztán kis sikerre megtaláljuk egymást. Itt vannak a drága Pokémon kártyák, ez Pokémon, jó, nem beszélek hülyeséget. Ez ki volt állítva, vagy ez hol volt? Hát ez lényegében, amikor Shibuyán, hogy kerestük a kilátópontot, hogy honnan lehetne fölülről lefotózni magát a kereszteződést, akkor bementünk egy ilyen, hát a földszinten kávézó volt, és akkor ugye, ahogy haladtunk fölfelé, ott volt egy ilyen Pokémon kártya, mert ott itt játszottak is egyébként, meg volt egy olyan rész, ahol venni lehetett a kártyákat, akkor volt egy olyan, ahol ilyen, hát a drágább kártyákhoz be se engedtek minket, mert ott ilyen 2 ruhásszekrény méretű ember állt, és oda gondolom, csak megfelelő mennyiségű pénzzel lehetett belépni. Játszottak is 3-4 emeleten keresztül az emberek, és akkor itt próbáltunk valami kilátást keresni, nem sikerült. De a kártyák érdekesek voltak. De ők legalább megtalálták a tuning autókat. Ezekből nagyon kevés van, egy 15-20 évvel ezelőtt sokkal több volt. Csak már nem nagyon szeretik őket beengedni a városba. Hát idéntől meg már nincs is. De egy nem is mehetsz be vele? És akkor mi a városon kívül randalíroznak? Hát Tokióból kitiltották őket. Az a Tokió nem annyira autóbarát. Na, mindjárt visszamegyek a majmaimhoz, pillanat. Másodperc türelmet, csak át kell szűrni őket. Na, mi meg elmentünk éjszakra a többiekkel, mert Gergőjék ketten itt maradtak a János úrral, mi pedig elindultunk éjszakra a majmokhoz. Itt vagyunk a majmoknál. Hol vagyunk a majmoknál? Itt. Ott kezdődött szerintem. No, ezt amúgy azért raktam be, egy érdekesség, hogy kis kontraszt, hogy ezek amerikai autók, ezek nem picik. És mégis van náluk, szóval az a miénk, az a busz. Ez egy óriás amerikai Chevrolet, ez egy Cadillac talán, szerintem. Ez meg egy Chrysler. Ezek nem pici autók, nem tudom, hogy tudnak vele parkolni, nyilván már éjszakabbra voltunk, ott valószínűleg több a parkolóhely, de ezek a japánok rá vannak gyógyulva az amerikai autókra. Már itt van ez a krampon, hogyha megy fel az ember a majmokhoz, akkor el tud esni a jeges úton, de most szerencsénk volt, nem volt annyira jeges. Ez meg egy ritkaság, ez szerencsénk volt, megláttuk, ez is egy helyi kis, nem is őzik el, hanem valamilyen furcsa jószág. Van neki szalva, de elkapják és leszedik, hogy ne bántsa a turistákat. A majmoknál lakik fönt. Ugye ez egy ilyen, megint egy ilyen termál vizes régió, ugye a majmok itt szeretnek fürödni, ez pedig egy nagyon régi hotel. Sajnos nem a mi pénztárcánkhoz van mérve. Itt a markoló megint csak hó alatt, itt látszik, hogy ugye éjszakon vagyunk fönt a hegyekben, itt nagy a hó.
Ott jön fel a gőz, ott folyamatosan nyomja fel a forró vizet. Itt megjönnek a majmok. Ezek a havas majmok, snow monkeys. Ő meg a főnök majom. Itt látszik, hogy még ő a vízbe volt, senki más nem engedett be a vízbe maga mellé. Na, nagyon jó fejerről, lesz egy csomó kép, mert csak őt tudtuk fotózni, mert a többiek csak a szélén feküdhettek. De olyan kis aranyos arcuk van nekik, nagyon kis kifejezőek. Inni azért lehetett a termálvízből, de De itt volt az, aki megfelelően bátor beismert a majmok mellé fürödni, nem? Igen, ez a hotelnév. Na, ez a hotel, ami itt volt vissza, bocsánat. Ez a hotel itt lehet a majmokkal fürödni is, csak nagyon sokba kerül, ilyen 160 000 egy éjszaka, vagy valami hasonló forintba. Annyi pénzért nem akartunk a majmokkal fürödni. Mert relatív messze volt, az 5 óra volt Tokiótól, azért sokat autóztunk. Hát miért hajnalba indultatok lényegében, Az és estére akkor értünk vissza. hát este másnap hajnalra. Ő valószínűleg a főnök majomnak a felesége, mert ő közel jöhetett a vízhez, ott meg a kis majmuk. Ezt állapítottam meg, lehet nem ez a tényállás, de ő így meditálgatott, integetett, mutogatott. De tudja, hogy ő volt a főnök, mert már nézéséből látszik, hogy azért komolyan gondolta. És szerintem egy ilyen 200-300 populációs majom van itt, amik legalábbis ide lejárnak, mert ki tudja a hegyekben mennyi van. A kis majmok meg játszanak egymással, meg kurkásszák egymást. Nagyon élvezi ezt a kurkászást. Itt meg ugye jön a forró víz, és abban elég kénes szag van végig ugye ez a termálvíztől. Itt az akció nincs meg sajnos, ez egy kis videó volt, de valahol a telefonomon van. Itt nyilván ugye azt kell tudni, hogy a kínaiak meg a japánok nem hasonlítanak csak nekünk, de ha valaki tudja, hogy melyik, meg lehet állapítani, a japán az csöndes, a kínai nagyon hangos. Majd a Szegeden 5 éven belül tudni fogja mindenki. És lényeg, hogy a kínai apuka itten cukkolta a majmot a kajával, ennek az lett a vége, hogy az apukának a nyakába ugrott a majom, elkezdte tépni, és utána a gyereket meg így odaült a gyereke lábához, és így igazából fogságba ejtette, ami nem kapta meg a kaját. Szóval ez érdekes volt. Vannak ugye cosplayerek, ők jöttek fölfele, ki van öltözve, ugye európai alány. Ja, meg árulnak ilyen energiaitalokat, amik Európában sosem voltak. Cola Monster. Hát igazából minden csokoládéból, üdítőből szerintem olyan ízek vannak, amit én nem tudom képzelni. Szóval ilyen kólából is, fantából is olyan elbeteg ízeket lehetett ott megkóstolni, hogy nem volt mindent érdemes. Utólag meglepő ízek voltak. Volt olyan bolt, ahol csak KitKat csokit árultak, szerintem 40 ízben legalább. Ja, hát mindenből van egy cseresznye virág ízű, ez jelentsen is bármit egyébként, nem tudtam megfejteni, de De ez most akkor a szilva, nem? hát szerintem igen, inkább főleg az virágzott még ilyenkor. Igen, meg a fekete, itt egy kis fotós technológiai trükk, hogy lehet polarizálni a képet, és akkor nem látszódik a tükröződés, és akkor tényleg fekete a kastély. Amúgy ez is leégett, az összes japán kastély már leégett legalább 4-5-ször, és újraépítették, de ebben vannak belül igazi darabok, majd mutatom mindjárt, melyikek azok. Meg itt épp valami hidat újítottak föl, szóval elég hülyén nézett ki, de így kívülről maga az épület szép volt. Ez az eredeti kapu, ez valami 400-500 éve ugyanaz, ez nem égett le. És itt is volt egy ilyen kis szamuráj harcruha bemutató, ugyanúgy sárga a fű, fogalmam sincs miért. Na, ezt valaki tudja, ez micsoda? Na, micsoda? A hótól védik a fákat. Na, erre mi is rákerestünk, de nem tudtuk elképzelni, de igen, rajta van a fám, hogyha rámenne a hó, akkor igazából letörné az ágait. De erre nekünk rá kellett keresni, mert nem tudtuk képzelni. No. És itt amúgy volt ilyen emberke, vele akartunk fotózkodni, be volt öltözve ilyen kis lándzsásnak, de mire kijöttünk, addigra eltűnt sajnos. Szóval itt is... meg az érdekesség, ez nem egy tőr, hanem ez egy puska, vagy egy pisztoly. Ez egy ilyen, minek hívják ezt a magyarul, orvgyilkos fegyver kiállítás volt belül, csak ezt egy képet beleraktam, hogy ez nem egy tőr, hanem egy pisztoly, és ezzel orvgyilkoltak annól. Hát akkor ninja fegyver. Nincs tényleg, az az. Na, itt a Tamás lefotóztam, ezek a középső tartóoszlopok, ezek az eredetiek, ezekre rá volt írva, hogy amikor leégett valamennyire a kastély, akkor ezek megmaradtak, és ezeket újra beépítették. Szép kilátás is van. Megint csak egy ilyen, az minden épületbe raknak egy nagyobb épületbe, ez a rossz szellemek ellen véd, ha minden igaz. Ez meg van csomózva, nem tudom hányszor az a kötéldarab, és föl van rakva a tetejére az épületnek. Az érdekesség, hogy itt tele volt emberekkel, és ugye a lépcsőn általában egy-egy ember félt le vagy föl, meg ugye nem a kis 2 méteremhez volt kitalálva, itt látszik, hogy az ilyen 1,70-en van ez a kis keresztmerevítő. Na igen, a madarak kakilnak, erre figyelni kell, és ők elég aktívan bombáztak.
Ilyen régi csavart fa, meg tele volt halakkal, ahhoz képest le volt engedve a víz. De úgy ezt jól nézett ki így vizuálisan, hogy így felcsapta az ajzatot. Megint csak egy mellette lévő templom, ez be volt zárva sajnos, de a kertje szép volt nagyon. De meg hazafele ettünk, amúgy sokat ettünk, mindig ettünk. Erről te lemaradtál sajnos. Mi is szépen találtunk Tokióba. Igen, de itt ugye az a lényeg, hogyha valaki sushit eszik Magyarországon, akkor az így néz ki, hogy kívül a alga, belül a rizs, és akkor legbelül a töltelék. Amúgy az annyira Japánban nem divat, ez elég kevés ilyet látunk, ami fordítva szokták, hogy a rizsre rakják rá kívülre most valami halacska, vagy nem tudom mi lehetett ez. Nem tudom, ez hal, gondolom én, nem nagyon eszek ilyeneket. Meg ugye kihozták a rákot így egybe. És amúgy aranyos volt a néni, mert a lányoknak segített, mert látta, hogy fogalmuk sincs, hogy kell ezt megenni, és elmagyarázta nekik. Ez meg amúgy rántotta. Ez egy ilyen érdekes. Halolajba sütik ki, érdekes íze lesz tőle, de több helyen ettünk. Megint csak ez egy templom konkrétan, és ebben voltak bent emberek, ezt megnéztük. De ősrégi épület, látszik, hogy nem nagyon van karbantartva, ez ugye fönt van Tokiótól egy jó 3-4 óra még éjszakra. Na és akkor itt már találkozott a két csapat, itt már mentünk, következő nap itt metróztunk a városba, már sajnáltuk azt a 6-7 ezer forintot óránként a parkolásra, inkább kipróbáltuk a csoda jó metróhálózatot. Ezt elmeséled, hogy működik a metró? Nem, mire gondolsz? Hát a kártya, applikáció, meg ilyenek. Ja, hát ez kicsit rémálom volt olyan szempontból, hogy amit szintén nem tudtunk el, hogy amíg mondjuk az embernek van iPhone-ja, addig úgy tök jó. Mert akkor ugye ott lehet virtuálisan kártyát venni, szépen föl lehet tölteni, és úgy lehet közlekedni. Na onnantól kezdve, hogy valaki androidos telefont használ, jó világnak vége. Ugye lényegében Tokióban tudni, hogy úgy működik az, hogy van 7 vagy 8 különböző közlekedési társaság körülbelül, és Sok van. az Isten meg nem mondja, hogy éppen amire felszálltunk közlekedési eszköz, az kihez tartozik. Ugye ez már eleve megbonyolítja ugye a vonaljegyeknek a kezelését, illetve ugye a zónák is úgy vannak, hogy hát ugye mindegy normál városban vannak különböző zónák, de befele még oké, csak amikor kifele mentünk, ha bérleted van, akkor jó vagy, kifele meg igazából fizetni kéne, ugye jent. Androidos telefonnal nem lehet fizetni érintőssel, úgyhogy lehet bedobálni az apró pénzt a kijáratnál. Ez addig jó, amíg valakinél van. Ja, Onnantól kezdve, ha nincs, akkor akkor meg kell magyarázni a kijáratnál álló portásnak, hogy akkor én hol szálltam föl a metróról, és én készpénzeit szeretnék, vagy fizetni szeretnék. Ez addig jó, amíg emlékszünk arra, hogy éppen mi volt a metróállomás neve, ahol felszálltunk a metróra. Általában nem sikerült ezt közölni velük. Idén állítólag van már androidos applikáció is. Na, ugye a japánoknak van egy ilyen kis utazókártyájuk, és azt használják, csak azt nem az 2000 forint volt alapba, mert még arra kellett föltölteni külön-külön. Hát igen, meg nem tudtuk el azt se, hogy kell igazából. Nem, valamennyire tudtuk, csak, meg ugye ez elég bonyolult, mi kint laktunk Ótába, az a Tokiótól kicsit lentebb van egy külváros, és a vonat az úgy működik, hogy jön a vonat, akkor jön egy társaságnak a sínrendszerén, akkor vagy fizetni kell, vagy nem. A következő társaság már benne van a bérletbe, utána a rákövetkező megint nincs benne, szóval hogyha végigmegy az ember egy vonalon, lehet, hogy a bérlete az érvényes egy ideig, mondjuk a 5 társaságból 3-ra, 2-re meg nem. Szóval ezt nyomon követni elég érdekes, mi töltöttük rá pénzt, aztán vonta le, amikor levonta, amikor nem, akkor nem. Szóval ide egy iPhone az nagy segítség volt. Itt meg már a Senzoji-hoz mentünk először, az nagy templomjuk. A kisfiúnak a fejét látszik, hogy már fényesre simogatták. Meg itt visszatérve a metróra, a metrón ugye itt hideg volt, de a metrón annyi ember, hogy legalább 40 fok volt. Egy bizonyos állomások utána kiürült, és aztán megint jöttek az emberek, ez egy kicsit ilyen... Hát meg bizonyos időkben, szóval azt mondjuk, hogy csúcsforgalom volt, mint reggel 8-tól mondjuk ilyen 10 óráig, ott tényleg tömeg volt, meg este is mondjuk ilyen 8 órától 10-ig tömeg volt, de egyébként utána meg még le is lehetett ülni a metrón. Nem volt olyan nagy, tehát turista látványos, ott tömeg volt. Ez nem cseresznye virágzás, ez egy kamu, ilyen műanyagokat lógatnak ki, ezek mind ilyen bizsukat árulnak, meg ilyen hülyeségeket a boltok. Na akkor ez a szilvafa, nem? Igen, a lilábba szilva. Igen. De valamennyi virágzás volt. Ez egy óvodának a udvara. A gyerekek bent vannak, nem engedik ki őket. Ez meg a Senzoji, az egyik nagy templomjuk, meg mellett a templomnak a tornya. Ebbe általában régen föl lehetett menni, most már zárva van sajnos. Ez meg ennek a kis belnek a közepe. Ilyen szépen ki van faragva, ilyen kis fafaragás. A sárkány épp valamit csinál, ott vonaglik, harcol.
Egyébként érdekes, hogy ugye az ember azt hitte, hogy Tokióban ugye van az elképzelés, hogy mindenhol az egymást tapossák az emberek és tömeg van. Igen. Igazából sehol nem volt az, hogy tényleg olyan elviselhetetlen mennyiségű ember lett volna. Ez az egyetlen hely, ahol tényleg úgy meg lehetett fulladni a tömegbe, de egyébként úgy mindenhol teljesen szellősen lehet. Jó, most lehet az, hogy még nem is a csúcsidőszakban voltunk, szóval ilyen márciusban még annyira nem. Ez március elején. Március elején nincsen turistára, de egyébként teljesen elviselhető mindenhol a tömeg. Meg amúgy megveszi az ember a füstölőt, meggyújtja, beszúrja, és akkor magára húzza a füstöt, és akkor ezzel a rosszakat lerúgja magáról, vagy kifüstöli a rossz energiákat, meg szerencsét is hoz. Szóval Meg persze csináltuk mi is igen. természetesen. Meg nem úgy van a füstölő, mint nálunk, hogy egy szálat meggyújtok, Hát, hanem akkor egy egész kévét, és akkor itt azért ez úgy szépen füstöl. De amúgy jó illata volt. Itt a templomnak a belsejét, és nyilván itt van az ajtó, látszik, hogy eddig és ne tovább, de onnan csak be lehetett nézni. Nyilván a pénzt be lehetett dobni, szóval ilyen be lehetett dobni, arra volt egy ilyen kis rész. Meg ugye érdekesség, hogy itt a két vallás ugye össze van fonódva, és akkor lehet venni ilyen kis csármokat, mi ez magyarul? Ilyen szerencsehozó talizmánt, nyilván, de ugye ez egyik vallásban, az a buddhizmusból jön, a másikban nincs ilyen, de érdekes, szóval pénzt lehet költeni a templomra, meg a vallásra, úgymond. Az egységes. Igen, azt szeretik, költi az ember. Itt amúgy a virágzás jól nézett ki, az képest, hogy hideg volt. Meg még hol van ez a kis rázó, azt szerintem beleraktam. És itt van mellette a buddhista templom rész, szóval a két vallás nagyon tökéletesen megfér egymással. Igen, te fotóztad, hogy beraktad a gépet, én nem mertem, mert nagyon meleg voltam. Úgy érdekes, hogy van hőhatása ennek a sok füstölőnek. Egyszerre ott van. És ott bent pont valami áldozás van. De valakit beengednek, gondolom, akinek volt időpontja, vagy megbeszélte előre. De nem voltak kevesen. Megint csak ilyen kis szép faragvány van, ez egy másik. Nekem ezek tetszettek alulról, jól néztek ki. Ez már cseresznye volt, nem? Az igen. Na, az most már a cseresznye virágzás is volt. És ugye ugyanitt van, amiről már beszéltem, hogy az áldozás előtt lehet kezet mosni, száját mosni. Hát kezet mostunk, a szájamat azért nem mertem, annyira nem voltam bátor. Lehet kimonót bérelni, nyilván biznisz van mindenhol. Na, ezt nem csináltuk, ez az emberkínzást nem támogattuk, de ez sok turistának tetszik. Ez a Kiotóban sokkal jobban ment, és amúgy brutális árat elkérnek venni, ilyen 20 000 forint volt a fél óra, vagy valami hasonló, de ezt a riksázást nem próbáltuk ki. Helyi rendvédelmi erők. Ide már mentünk fel, ez a másik, ez most a legmagasabb épület, ugye? Most igen. Ez a Tokióban a legmagasabb épület. Annyira nem jó, mint a Tokyo Tower, mert ugye a másik városrészben van, de amúgy nem rossz a kilátás, csak ugye itt fölmegy az ember, és akkor minden ilyen picinek néz ki. Szóval így elveszik, azt hiszem, emlékszem, mennyi 600 méter magas? Nem tudom, hogy ti voltatok fönn, de nekünk ez kimaradta. Igen. De itt igen az, hogy magas a Tokió Tower, meg a történelme miatt érdekes. Meg amúgy az érdekes, a másik képnél is látszott, hogy szóval baseballpálya, körfutópálya, ez megint baseball, meg focipálya egybe, de ez ilyen sportlétesítményekből relatív sok van. Amikor ti voltatok fönn, mi akkor kerestük ugye Janival, mi kitaláltuk, hogy majd keresünk egy sumo arénát, mert ugye már kilátás már megvolt, akkor nézzünk sumót. Hát azt hittem akkor, hogy a Tokióban körülbelül egymást érik a sumo arénák. Hát nem, van talán egy pár darab, és az is olyan, hogy zárva van általában az összes. Nem volt szerencsénk, ugye azt nem tudtuk belülről megnézni. Erre emlékszem, mi az aranycsepp, vagy aranyláng? Meg ez egy elég nagy tokiói vállalatnak egy szobra. Egy nagy darab aranyozott valami, nudli. Ez közelről sem nézett ki jól, de innen föntről lefotóztuk, és megkérdeztem a japánokat, nekik tetszik, hát ő nekik sem volt jobb véleményük erről, hogy ez ott kis vizuális szennyezés. Na, de a lift meg ilyen jól nézett ki belülről, ez a liftből fölfele van fotózva. Ez már tietek, ez az állomás, nem? Szerintem itt vonatoztatok. Igen, engem valamelyik, nem tudom, meg metróállomás Ez volt. nem az automata vonat volt? Nem. Meg ilyen kis aranyos táblák vannak, hogy miket nem szabad csinálni, hogy hangosan beszélni, meg a telefonozni, le kell engedni a kismamát ülni. Meg ez érdekesség, most a bácsinak nem látszik az arc, ezért raktam be. A bácsi aludt, de majd, ugye itt a metróval nem annyit megy az ember, mint Pesten, hanem ilyen 40 perceket metrózunk jobbról balra, és az otthoni állomás előtt 1 perccel fölébredt. Nem tudom, hogy csinálta, de varázslatos volt. Pedig rendesen horkolt, konkrétan aludt.
Na ez a Godzilla szobor, amivel átvertek minket, mert ez egy Be méter is magas raktad volt. Igen. Igen, az, hogy fényképezőgépnél mire képes a perspektíva mennyit tud torzítani, majd mindjárt látjuk, hogy a szobor ez, hát kerestük Godzilla szobor, hogy ez egy szép méretes szobor, hát nem volt az, de szerintem itt a másik képen látszott, de a valódi, Lehet nem raktam belőle. látszik a valódi mérete. Szóval ez kijön az ember a metróból, megnézi a Godzilla szobort, és ez egy 1 méteres szobor. Egy ilyen lehajtó tetején. De És ezt egy attrakciónak akarják eladni, nem tudja, valaki látta. Na itt látszik, igen, hogy nem nagy a bokorhoz képest. Hát ha valaki látta, hogy a Brüsszelben a pisilő kisfiúnak a körülbelül hasonló méretű. De volt a nagyobb Godzilla, és mindjárt megnézzük azt is. Az a mozinál van. Hát ez meg valami ilyen véletlenszerű ruhabolt volt igazából, csak így bementünk el, és akkor hát ugye fotósként megfogott itt az össze-vissza tükröződés. Meg ez ugye Tokiónak ez a tokiói Beverly Hills tulajdonképpen itt a márkákból látszik is, hogy azért hát nem olcsó boltokkal ilyen van itt végig rakva. És itt ilyen lényegében ilyen többen, ahogy ugye a Akihabarában a Pokémon kártyák itt lényegében emeleteken keresztül a luxusmárkák lényegében folyamatosan. De ugye a halal volt után vannak németek is, szóval német sört is lehet kapni, hogy el van dugva. Meg ez az, amit mondtam, hogy ki van rakva, hogy mit kap az ember, és le van valahogy így lakkozva, vagy nem tudom hogy. De ez nem étel, ez egy szoborszerűség. De teljesen úgy néz ki, mintha ez egy friss étel lenne, de ki van rakva. Hát ők már szebb napokat is megéltek. Ez a Bic kamerának egy más képlet, ide bementünk. Nagyon brutális, ez 6 emelet magas, mint a MediaMarkt, emlékeznek még az emberek a régire, amilyen nagyobb volt? Na, a körúton. Na, azt kell megszorozni 15-tel vagy 20-szal körülbelül. Ez ekkora belül. Ez meg a luxus pláza belülről. De ez igen, ti voltatok mellettünk, de mi meg bementünk ide, és árultak kazettát. Ilyet kilátott utoljára az elmúlt 10 évben. Na, de itt lehet venni újként kazettát, és lehet venni Walkman-t. Nem olcsó, 30 000 pár ezer forint, de itt még működik a kazetta, meg a Walkman, ez valami varázslatos. De ezeket itthon már szerintem vadászni se lehet. Na és ugye mi is ugye mentünk utána, már ők voltak, ez a rendezvényközpont, ugyanaz csak másik képek. Tipikus régi tokiói taxi, ez a neonzöld színű, ez nem tudom honnan maradt meg, ez ott jött szembe az utcán, de egyet láttunk. Hachiko megvan valakinek? Ez a kutya, aki síratta a gazdáját, és akkor ebből egy ilyen legenda lett. Lefotóztuk, mert épp felújítás alatt volt a rész, de ennyi ember áll sorba, szóval olyan jó 100 embernek a sorába be kell állni, hogy fotózkodjon vele az ember, nekünk így oldalról pont jó volt, és amúgy látszik, hogy nem olyan nagy ez a szobor, szóval ez is egy ilyen 40-50-60 centi. Hát ide nagyságú. Na, meg amúgy a hülyeségé sok pénzt elkérnek. Lehet menni ilyen kétütemű gokárdokkal a városba, tök jó van, nagyon büdös. Hát Mario Kart lényegében. Igen, meg így fölveszi rá az ember. De ez éjjel-nappal megy. Amúgy a tokióiak nem szeretik, de harcolnak ellene, de akkora biznisz, hogy nyomják. Hát éjszaka egyébként ilyen járgányokon ott sokszor jön szembe Luigi és Mario. Ja. Itt volt ilyen tükrös ember, ő szeretett volna pénzt kérni mindenkitől, de ez a Shibuya Crossing, ugye itt van az, hogy látszik, hogy ez az, amikor nincsen zöld, itt meg amikor zöld van. Szóval itt egy pár ezer ember így átfut. Na, hát ugye mindenki olyan képet akar csinálni, ugye, ami Shibuyáról a legikonikusabb fotó, hogy állok a zebra közepén, ugye mögöttem a felhőkarcolók, meg a tömeg. Ez körülbelül valóságban úgy néz ki, hogy ilyen képet minden egyes zöld lámpánál pontosan egy ember tud csinálni. Ott állnak már, mint a stadionban a sprinterek lényegében, amikor zöldre vált a lámpa, futnak be középre, és talán 3-nak sikerül pont elkapni ugye a tömeget, ahogy a képeken szoktuk látni. Már nekünk is sikerült, mert befutottak, és akkor ennyi sikerült amúgy. Hát ez még nem jó, mert nem a zebránál szóval. Jó, de most ez nem vitt el a rendőr. De itt találtunk egy helyet, ahol rá lehet nézni, mert amúgy ez is érdekes, hogy az ember nem kutatja ki, ez így senki nem tudja, hogy ott van. De az egyik plázában csináltak egy ilyen kilátópontot, mert még innen lehet jól fotózni, de ez egy nagyon drága hotel, de nem engedik fel az embert. Innen meg nem néz ki jól. Aztán ti voltatok itt. Meg én azt kell tudni, hogy azért rengeteg felhőkarcoló van, mert az ember azt hinné, hogy hát ez fölülről volt, hogy bárhonnan lefotózom. Nem, mert igazából vagy az van, hogy nem lehet odaférni az ablakhoz, vagy az van, ha oda lehet férni az ablakhoz, akkor mindegyik fizetős. Talán a Starbucks volt talán az egyik olyan, ahol hát igazából csak egy kávét kellett ahhoz venni, hogy odaférje, de onnan volt a legrosszabb a kilátás. Az összes többi, hát minél jobb a kilátás, annál magasabb volt az ár, és már egy-két helye olyan volt, hogy konkrétan időpontot kellett foglalni, hogy fölmessél. De ahol voltam, találtam, ez jó hely, ahol voltunk.
Azt hiszem ez 3000 forint volt, és adtak hozzá egy videót. Jó, de oda hogy kellett fölmenni, akkor te mondtad, hogy ti ott vagytok fönn, Ja, el volt meg dugva. menjünk föl, és akkor menjünk föl a 9-re, és akkor nem tudom, ott a valamilyen, mint hogy egy boltnak tulajdonképpen a raktárán sétálnék át, vagy nem tudom, és akkor hát Szóval csoda, az- hogy senki nem találta meg. Az internet csodákra képes meg az információ. Ez meg a Toho Cinema, itt van a rendes nagy Godzilla, ő elég nagy, ez a Tokiónak a híres mozinegyede. Oda régen föl lehetett menni, aztán valaki fogta magát, leugrott, 10 évvel ezelőtt, azóta nem engedik fel az embereket sajnos, de éjszaka amúgy füstöt ereget, meg ilyen lézer jön a szeméből, csinálja a sót. Itt ugye megvártuk, hogy lemenjen az este, itt megvártuk, amíg Gergőjék is oda találnak. A buszokat nem értem, hogy mi történik. Szóval a busz is simán beáll, miközben mennek az emberek, és ez nem egyszerű volt, hogy ott áll. De amúgy ilyen képet se fog már senki csinálni, egyébként ez egy különleges kép, mert a busz megálló már idéntől a föld alatt van. Hát igen, lebontották, mert a Hachiko szobornál kiskutyájának a szobor részét felújították, és elvitték. Na itt, de bemutatok a moziba, vagy hol volt ez? Nem, ez hát vadásztam Godzilla volt. Azt hittem, hogy Godzilla szintén, hogy minden sarkon Godzilla van, én nekem azt hittem, hogy én Godzilla szobor nélkül nem jövök haza. Hát vadászni kellett a Godzilla boltot, nem annyira népszerű, mint gondoltam, találtunk egyet, és tök jó dolgok voltak. Na itt meg már lement az éjszaka, minden neonfénybe meg ledben világít, úszik. Csak ugye érdekes, nehéz fotózni, mert van az ember előtt egy dupla plexi, ami nem túl tiszta. Igen, itt látszott, hogy indult a tömeg, ott már középen a sprinterek már futottak Igen, be. ott már futnak, csak ugye hosszú záros kép. Találkoztunk egy ilyen Leicás csoporttársunkkal, és érdekesség, hogy ez a gép az ilyen 1-1,5 millió, az objektív rajta az meg relatív olcsó kínai májke. Érdekes összeállítás. Akkor idén már nem lesz sportautó. Az nem. Itt elmentünk enni, majd mindig megyünk enni. Amúgy érdekes, ilyen kis kínai kuzin volt, de finom volt. Így hozzák ki, hogy forrong a leves, de legalább 20 percig hozzá sem bírtam, hogy olyan forró volt. És amúgy ez is így le kellett menni az egyik kereszteződésnél a -2. szintre, egy lakóház aljába, és ott volt az étterem. Na, megtalálni se könnyű, mert hiába van GPS, ugye nem mutatja a GPS, hol a lejáró. Meg a Don Quixote még az érdemes, oda nem is nagyon mentünk be szerintem, az ilyen kacatbolt, ilyen 100 forintos bolt, csak japán verzióba. Meg így árulják az alkoholt, hogy megy a kis autó, és akkor ott ez egy mozgó büfé. Shinjuku, hát ez már rosszabb része Tokiónak, itt is szétnéztünk. Itt már az alternatív, meg a fiatalok vannak, az a buli negyed. Hát ez igen, buli, igen. Itt a TikTokra forgattak valami táncos énekes videót. Már itt látszik, hogy nem csak behívó lányok vannak, hanem behívó fiúk, és ők fiúk. Csak ki vannak sminkelve, meg ilyen kis fülük van. És oda van írva, hogy most meg nem mondom melyik ár melyik, de 7500 forint per órája van szerintem nem másfél órára, már 90 percre, 7500 forintért lehet inni vele, meg beszélgetni. És amúgy ez egy nagyon nagy szociális probléma, hogy csomóan ebbe beleesnek, és így úgymond eladósítják magukat már fiatalon. Hát meg itt ez egy ilyen, látszik, hogy kicsit lecsúszottabb része, itt a helyi alkoholisták iszogatnak, a másik szerencsétlen szedi a szemetet, ők eldobálták, ők itt épp biciklit javítanak, legalábbis azt mímelték, azt közben ki tudja, mit csináltak. Itt meg ugye a helyi emberek mennek hazafele már a munkából. Mindenkinek a fantáziájára bízom, hogy hova mehetnek. Hát itt ilyen rövid hotelek vannak, hogyha megfárad az ember, akkor 2 órára lehet 10 000 forintért aludni, vagy 15 000 forintért. Nem aludni, csak maradni. Hát igen, itt ott van, hogy lehet maradni, de maradni 30 000, pihenni csak 15 000, 1-2-3 órára. Itt kell bemenni az egyik ilyen létesítménybe, mert én nem mertem, pedig nem vagyok pici, de ez nem volt ilyen bizalomgerjesztő. Ez a Kabukicho rész, hát ilyen buli negyed, meg itt mindenféle van, emberkereskedelemtől kezdve minden. Ez már drágább, itt már 5000 év. Hát itt ez már à la carte Ez lényegében. már 15 000 forint a 90 perc ivászat beszélgetés. Itt egy Donkey Kong, ugye valamikor volt egy ilyen film a 80-as években, ami itt játszódott. Meg itt látszik, hogy itt már Yakuza már jobban van, ugye ez egy ilyen, aki nem ismeri, ez egy Maybach, az a Mercedesnek a luxus része. Meg lehet látni, hogy a rendszám minél egyedibb, annál drágább. Meg minél kevesebb számból áll. Ez a 77 biztos nem volt olcsó. Az embert nem mertem lefotózni, aki kiszáll belőle, csak az autóját. Hát itt is lehet választani, kivel akar az ember beszélgetni. Itt már drága, itt már 10 000 jennél adnak valamit. Ja, meg itt tényleg Bulinegyettől eltávolodtunk 100 méterre, megint találtunk egy templomot, meg fákat. Meg így érdekesség, hogy ilyen olcsó gépjárművek vannak, ugye
erre nem találtam a Google-ben megoldást, hogy ez az ismétlődő szám, ez valamiért szeretik. Itt is látszik, hogy 43-43, meg hogy 77-77, ez biztos valami vallási vagy valami hitbéli dolog, de az ilyen drágább autókon mindig ez volt, hogy dupla rendszám, és ugyanaz a szám ismétlődik. És érdekes, itt mennyi lehetett? Ilyen 11 órát, itt már régen mentetek haza. Hát elindultunk szerintem, de... És én még áldoznak este is a templomnál, ugyanúgy ment a víz, jött a fiatal srác, ilyen 20 pár éves, és akkor áldozik. Ott jön le a lépcsőn pont, csak ilyen kis szolidan lefotóztuk. És ugye nem turista, ez helyi lakos. Itt valaki leült a lépcsőre, akinek nem kellett volna. Itt meg már candogunk visszafele a szállásra. Na és ők azok a híres, úgymond híres terroristáknak egy része. Mi ez a vörös csillag, vagy te emlékszel, mindegy, állítólag kínaiak voltak, akik felrobbantották ezt a kukát, és akkor őket a mai napig körözik, és ez a városban, hogyha nyitva megy az ember, akkor pár helyre ki van rakva ez a körözési képük. Nyilván biztos nem így néznek, lehet, hogy már nem is élnek, de még a mai napig aktívan keresik őket. Megint egy szentély, kevésbé van karbantartva, de a szállástól 100 méter egy random utca közepén. Az egy szebb templomos szentély. Ezt amikor előbb a Gergő beszélt, ez a ház még reggel nem volt itt, ez a nap végére már így nézett ki, már 2 emelet föl volt húzva. Ez gyorsan építkeznek, látszik, hogy faszerkezet, nem tudom, hogy 7 alatt szerintem megépítik. De itt megmentünk már Kiotóba? Még időben vagyunk, bele fogunk férni. Igen, ez már amikor indultunk Kiotó felé, és a nagy szerencsével megláttuk is a Fujit. Ez nagyon ritka, hogy kilátszik a felhők közül. Tessék? Ez március ugyanúgy. 9 napot voltunk, vagy 10? 9 vagy 10? Hát 10. Így van. Ez március elej, ez március 2-től 12 talán. De a Fujit kiszúrni nyáron is nehéz, mert nyáron is párás az idő. Itt most nagyon nagy szerencsénk volt, de igazából majd mindjárt látszik, hogy nem olyan sokáig, mert mentünk odafele, mendegéltünk, akkor tök szépen látszódott. Aztán lett volna egy kilátópont, amire az volt kiírva, hogy 8 órakor nyit, és nem volt ott senki, de azért a városból lefotóztuk, ez egy ilyen régebbi város. Várjál, ott volt az ember, mert az körülbelül úgy működött, hogy volt ott egy emberke, a kilátó, hát ő tulajdonképpen a kilátópontot üzemeltette. Ő gondolom abból élt, hogy jönnek a fotósok, és akkor majd ők hegyet akarnak fotózni, ő megadja az lényegében, hát a kilátó most az 2 emelet volt? Igen. Körülbelül. Hát volt egy emelet, és akkor mint egy kertmozi, ki volt téve egy sorszáék, hogy fotózni. Kijött az ember, körülnézett, lát, jönnek a felhők, akkor inkább ki se nyit. Akkor kirakott egy táblát, hogy majd esetleg később. Ugye persze angolul egy szó úgyse beszél, csak kirakta a táblát, és akkor azt mondja, mit ott ki. Hát vártuk egy darabig, aztán ráhagytuk. Hát igen, 7 óra körül voltak ilyen szép fények, amikor már 8-kor kell volna kinyisson, és 8 óra 5 perckor rakták ki, hogy akkor majd 10-kor kinyit, majd befelhősödik. De amúgy szerencsénk volt, hogy legalább így láttuk. Meg ugye itt látszik ezen a képen, a másikon, és itt lehet amúgy nyáron fölzarándokolni, akinek van erre testi ereje, hogy itten a magas páratartalomban hegyet másszon. De és ugye amúgy a Fujin is él, amit ugye mondtam, hogy nincsen szemetes, szóval amit az le is jön, amit az ember fölvisz. Megint egy ilyen kis kejkár. Kiemelem, hogy a kis gépjármű gazdája 80 plusz éves japán férfi volt, szóval tudnak élni. Ebben az volt az érdekes, hogy mentünk az autópályán, egyes, hogy ennek ilyen furcsán áll a kereke, és az összes ablak a feketére volt fóliázva, ez valami kiállításra vitték. Magyar műszaki nem menne át. Ez az autó gurult konkrétan. Ez egy mobil WC volt, ez neked tetszett? Nem tudom, hogy több képet csinálták, így mentünk ugye Kiotó fel, és beszorultunk az autópályán dugóba. Itt valami baleset volt, meg útépítés ott a hídon Oszaka mellett, és ugye hát az, nem tudom, arról szerintem, akkor lehet, hogy nem lesz kép, de ami az útépítésnél engem itt nagyon meglepett. Ott látszik a sarokban. Hát igen, itt az útépítő gépek körülbelül olyan tiszták voltak, mint ami most jött ki a szalomból, de az útépítő munkások is lényegében hát nem sok folt van a ruhájukon. Hát, hogy vigyáznak magukra, meg ott a mobil WC-jük. Igen, a tisztaság az egész országban az valami hihetetlenül brutális, az aszfaltról bárhol enni lehetne lényegében. Ez meg a híres Nara Park, itt ugye ezek a kis helyi szarvasok vagy őzikék jönnek eszegetni. Ugye rászoktatták őket a helyi szerzetesek, hogy ebből mekkora biznisz van, eladja a turistának az ilyen kis kaját, és akkor lehet őket etetni. Az az egyetlen probléma, kicsit erőszakosak. Szóval egyes, hogy egymást is verik, harapnak, szúrnak, lögdösődnek. De amúgy aranyosnak tűnik, persze, majd mindjárt mutatom a következőt.
Itt el is mentél a templomba inkább, hogy ne zaklassanak. Igen, nekem a természetből is sok volt, meg az agresszív szarvasból is. Őzik ez, egy naradír, Bocsánat. nem tudom, hogy őz vagy szarvas, de ilyen Egyébként Nara egyébként a Japánnak a legrégebbi fővárosa volt még a 1300-as években. de a telefont is meg akarja enni, azt hiszi, hogy kaján, szóval éhes. De vannak ezek a kevésbé barátságosabbak, aki nem lett leszedve a szarva, ő szúr. Ott egy kínai turistát meg is szúrkáltak szegényt. Nem adott nekik enni. És nem kevesen vannak, egy ilyen pár száz darab, és amikor emberre rácsimpaszkodik 5-6, akkor az nem olyan buli. De aranyosak, amúgy jó pofák, így nyalogatják magukat. Ez egy jó képletés. És lehet így mozgatni. Vagy észt is akár. Mert itt amúgy relatív már sok ember volt, szóval Nara meg Kyoto megint ilyen turista áradat. És egyébként itt is ahhoz képest, hogy nem tudom hány ezer szarvas rohangál egyébként, az látszik, hogy a térképen egy darab bogyó sincsen egyébként, szóval Ja, több száz ember csak utánuk rohangál és szedegeti föl, amit ott hagynak. Meg amúgy érdekesség, ugye beszéltük, hogy Hokkaidóban japánok vannak, itt Narában nem voltak japánok, szóval a Nara Kyoto itt inkább az európai turistából van. Hát ott van egy pár, de itt megfordul az arány, itt 80% európai, 20% helyi. Itt meg te mentél fel a 10 perccel az árás előtt mentél? Hát igen, itt megint abba futottunk bele, mint a sípálya esetében, ugye, hogy senki nem tudta megmondani, ez a hátsó. Ez egy nagy templom volt ott lényegében a szarvasok mögött, a őzek mögött. Senki nem tudta megmondani, hogy mikor zár. Azt mondták, hogy olyankor kérdeztük a pagat, azt mondták, hogy bezárt. Én úgy voltam, hogy nem hiszem el, elsétáltam, mert tényleg nyitva volt még. Ők meg a szarvasokat fotózták közben. Ennyi. De szóval az érdekes, hogy ezek a nyitások elég érdekesen vannak, hogy a weblapon nincsen kint általában, a Google Maps az meg tippel. Még érdekesség, hogy ez van megoldva, hogy az ember leparkol egy parkolóhelyre, nem az van, hogy applikáció, meg ilyenek, ez így fölnyílik alulról, megfogja az alvázát a kocsinak, és amíg nem fizeti ki az ember, addig ez nem engedi el a kocsit. Szóval nem nagyon lehet csalni, és ez mindenhol így van amúgy. Itt is de akkor ez egy buddhás templom volt. Igen, középen volt egy nagy buddha szentély, meg hát lényegében ott két oldalán ilyen hatalmas nagy, hát ilyen méretű szobrok. De ez fa. Ez körülbelül, ez fa mindegyik, igen, hát de körülbelül a bokájáig értem én. Ezek valószínűleg régiek. Na, ez egy nyakmasszírozó készülék, csak úgy beraktam, hogy érdekességképp, hogy Japánban ilyen is van. Az utolsó lakásunk volt Kiotóba. Megint csak volt egy kis virágzás. Na, ez a kedvenc helyünk. Ezt úgy találtuk, hogy Gergő talált egy drága éttermet, mondtuk, hogy ez túl drága, akkor keressünk egy olcsóbbat, ezt megtaláltuk, ennyi volt az étterem. Szóval így elfértünk hatan éppen, és a séf, a Szató úr, az a neve, ott a felesége, ő itt csinálta a kaját, így az embertől 1 méternyire. Kívülről van róla kép? Nincsen szerintem, nem, csak ezt raktam be. Szóval ez kívülről körülbelül úgy nézett ki, mint egy garázs. Konkrétan egy garázs, ugye TripAdvisoron találtuk szerintem meg, hát ilyen, mert volt egy pár értékes, de csak japán nyelven. És hát ilyen bevállaltuk, hogy vagy jó lesz, vagy nem. Hát nagyon nagy szerencsénk volt, mert szerintem az egész kirándulás legjobb ételét itt tettük. Vissza is mentünk ugye másnap is. Igen, mert nem ettünk, itt kétszer ettünk, és a néni, az konkrétan, amikor bementünk, ő szerintem lefagyott egy fél percig, mert nem értette, mit csinálnak itt fehér emberek, mert ez a Kyoto külvárosa. És mondta, hogy itt még turisták nem voltak már, mint így európai turisták. De már mindjárt mutatom, milyen aranyos volt, azt beraktam. Csak itt megint elmentünk. Hát itt megint kiraktam a parkolási árakat, hogy van 4000 forint per óra. Szóval nem olcsó. Vagy per fél óra, szerintem egy fél órát számolt. Hát vissza a szatójékhoz. De teljesen jó, rántott húst adtak, ilyen kis kevert állat. Bento box, emlékszel, bento boxot, van benne mindenből egy kicsike. Ez a legszebb része. Látjátok, mi van odaírva? Ezt a nénike odaírta. Ugye milyen cuki volt? Ja. Amúgy aranyos volt, próbálta a Google Translate-et használni magyarul, aztán mondtuk, hogy maradjunk az angolnál, mert ilyeneket fordított, hogy akarsz még is tenni, és lefordított arra, hogy ettél-e már ma. Szóval nem mindig működött. De ezzel köszönöm, ez nagyon aranyos volt, ezt el is hoztam magunkkal. És most meg nem mondom, mennyibe került. Ez 7-es, 1-es. De nem volt egy drága hely. Még egy szegedi mércével mérve is relatív jó kaját ettünk. Ez megint egy esti templomot sétálgattunk. Rutintalanok voltunk, nem tudtuk, hogy lehet parkolni ilyen vadon, mert ez Kyoto külső. Itt még sétálgattunk egy jót az éjszakába. Itt is föl vannak rakva ezek a
Nem, itt amikor húznak, akkor ez pont nem szerencsés üzenet, ezt fölrakják a fára, és akkor elfújja. Itt meg hátul megy a Shinkansen, elfújja a szél. Ezeket rákerestem a Google-ba, alig találtam meg, ezt a 90-es években fújták föl a járdára, hogy itt van a gyerekek, itt kelnek át az autósoknak, és akkor itt a gyereknek fújták föl, itt jobban figyeljen, mikor átmegy az a járdán. És ezek megmaradtak azóta is. Ez ilyen kiútó. Itt egy könyvesbolt, itt mindent árultak, ez nagyon érdekes volt. Igen, én próbáltam, egy barátom mondta, hogy vigyek neki Dragon Ball képregényt, könyvet, bármit. Én nagyon nem vagyok ezekbe képbe, de megkérdeztem itt a helyi eladót, hogy hát akkor egy Dragon Ball-t akkor én szeretnék. Hát az első kérdés az, hogy melyik szériát, hát néztem rá bután, mondom, hogy tök mindegy csak Dragon Ball legyen és képregény. És akkor mutatta ott, hogy akkor figyelj, ez a sor. De ez amúgy nem volt kicsi, egy ilyen rókus Tesco-nak a harmada, és tényleg csak ilyen számítógépes tévéjátékok, DVD-k, könyvek, és ott nyugodtan olvasgattak az emberek. Amúgy nagyon hangulatos volt, csak nyilván minden japánul van. Itt európai betű nem nagyon volt. Már volt egy BID, ezt lefotóztam, hogy kínai autók is betörtek. És megint Szató Megint bácsi. teszünk. Igen, itt kicsit ugrálnak a képek össze-vissza, de látszik, hogy jókat ettünk. Ott készíti a nénike a kis salátát kézzel, ez a szomszédházikó, csak így látszik, hogy teljesen normális házaik vannak, ilyen papírból van a fal. Ez nagyon idegesített, mert én lent aludtam, és ez ment egész este. És ez így belemegy a víz, és akkor egyszer csak eldobja, és akkor koppan egyet. Nem tudom, hogy ez mély jó, kint volt a kertben, de nem lehetett kikapcsolni sajnos. Ide mentünk reggel a bambuszerdőbe, itt a templomnak befizettük a kertjébe a belépőt, mert rövidebb volt az út, de amúgy látványos volt. Ugye. Szépen megfésülik a kavicsokat, hogy szép legyen. Ilyen egész picike kóipontyok vannak, ilyen 50-60 centisek huszikáznak. No, ez egy szép hely volt. Megint már virágzás már elkezdődött. És ugye az a baj, egyre jobban melegszik Japán, és egyre hamarabb jön, mert ez a virágzás általában április elején volt régebben, most már március elején ment. Itt a kertészek dolgoznak, és ez reggel volt 8-9 óra körül. Hát ez nyitás előtt, mert ugye siettünk, hogy a Igen. bambuszerdőt még úgy turista tömeg nélkül, de bírjuk fotózni. Igen, már ez a Kiotónak az ilyen, hát ennyi, alig voltunk. Az első 10 percben voltunk csak mi, utána megjött a tömeg. És ugye a bambuszról kell tudni, hogy mennyit nő, nagyon sokat nő. De brutálisan gyorsan. Naponta tud ilyen 5-10 centiket nőni. Csináltunk csoportképet, amikor éppen kevesebben voltak. Hát itt megint csak ugye látszik, hogy az idős emberek is dolgoznak, húzogatják az embereket. Egyébként, amit ugye mondtam Tokió, hogy meglepő volt az, hogy mennyire nincsen tömeg. Na Kyoto, az pont az ellentéte. Itt olyan mennyiségű turista és olyan tömeg volt minden, hogy van, ahol már járdára nem fértünk föl. És mondom, márciusról beszélünk, a turista szezon még az nagyon-nagyon messze van. Szóval ez tényleg, amit ez az élhetetlen mennyiségű tömeg, ami itt van. Meg visszatérve a teljes dolgokhoz, ugye a tejtől megpusztulok, de szeretem a macsát, és ez az egyetlen hely, ahol lehetett úgy kapni macsateát, hogy nincs benne tej. Mindenhol máshol csak tejjel voltak hajlandóak elkészíteni, de itt legalább volt. Ez a 1000 kapunak a A másik fő látványosság, igen. De most nem, bocsánat, hazudok. Itt nem, ez most a a majmokhoz megyünk föl. Itt is voltak majmok, mindenhol vannak majmok. Itt föl lehet menni a hegyoldalába, és amúgy jó a kilátás a régi Kiotóra, de tele van majmokkal. És lehet őket etetni a gyerekeknek, nagyon érdekes lehet. Ugye itt látszik az észak-nyugati része Kiotónak. Itt menne a víz, csak éppen valamit variálnak rajta, ezért elterelték oldalra a folyót. Tép kurkásza a gyereket. De amúgy tök kis nyugisak, nem támadnak. Megvan, hogy kaját nem szabad elővenni, amíg nincsen kaja, addig teljesen nyugalmas. Itt van, hogy bemegy ide az ember belőle, és akkor ki tudja neki adni a kaját, a majom meg óvatosan, vagy kevésbé óvatosan elveszi. Hát neki valami ilyen panktaréja volt, nem volt szőre. Itt vannak bent az emberek, megy a fűtés, és akkor lehet adni a majmoknak a kaját, ők meg jönnek. Ez ingyenes volt, nem? Ez volt, nem, ez ingyenes volt, szerintem ez fönt volt a hegyoldalban. De egy jó fél óra volt fősétálni. Most itt látszik amúgy, hogy ezek meg ilyen úsztak a folyó el. A folyó el van vezetve, de valamennyi víz van, és ilyen úszótalp van a markolókon. Hát ilyet még nem láttam sehol a világon.
Nem gyanús, az van ráírva. Az utas dolog mit jelent, csak úgy beraktam, hogy érdekes, itt is matricáznak. Régi fa, ugye körbeépítette a város, meg érdekes, hogy ennyivel lejjebb van, mint az utcaszint. Hát igen, őket nem nagyon lehetne fotózgatni manapság, mert le vannak zárva az ilyen utcák, ahol itt dolgoznak a helyiek. Akartunk fotózni nyilván mi is, de a közelében nem engednek, csak hogyha az előre lefoglalt programja van az embernek, vagy hogy kerestük. Igen. Szóval a Gésáknak Hát időpontod van. a Gésáknak a munkautcáit rendőrök őrzik, most nem lehet oda menni. De ez meg te fotóztad az állomás. Igen, ez ilyen régi helyi kisvasút lényegében, meg ez egy ilyen... És ezek ilyen szövetek voltak ide kiállítva, ilyen gésa ruháknak a mintázatai tulajdonképpen. A Gésa textilek, és az éjszaka világít. Na, hoppá, ilyet kilátott már. Egy Japánon belül egy kis Volkswagen. Japán hippi mobil. T1-es szerintem még. Jó régi. És itt mentünk fel a másik templomba. Érdekesség, hogy ez is ingyen volt. Pedig nem sok minden van ingyen, de ingyen volt a parkoló, ingyen lehetett fölmenni. Tehát 1000 kapuhoz. Itt nyilván minden kapukból áll, ott van rajta, hogy mit szeretne magának kívánni. Érdekesség, hogy végén mond egy áment, de nem olyat ahhoz képest, hogy nem keresztény kultúrájuk van, de itt keveredik minden mindennel. És mindenki be van öltözve ilyen gésa ruhákba, és akkor ott fotózkodnak össze-vissza. Ugye a rókák azok az isteneknek, vagy isteneknek az ilyen szellemlényeknek a hírvivői, meg a kulcshordói, abból nagyon sok van. Ma itt a ikonikus képed a relatív sok kapuval. És amúgy a kapukat úgy van, hogy meg lehet venni, most nem akarok hazudni, 2-3-4 millió forint egy darab, és általában cégek veszik meg, vagy tehetősebb családok, és nyilván rá van írva a neve, meg hogy jó szerencsét kíván neki, meg hogy mikor csinálták. És itt rengeteg ember van, és amúgy az a jó, hogy ők alacsonyak, mi magasak vagyunk, az esernyővel simán kiverik a szemünket, és nem problémáznak vele. Amúgy nincs, nem nagy a hely, szóval itt kell elmenni, ez ilyen fejbehúzós. Itt is föl lehet kapaszkodni a hegy tetejére. Fölmentél végül? Aha. Én a felénél meguntam, hogy elázok, és akkor visszafordultunk. De a Krisztát azért raktam oda, hogy látszódjon, hogy nem nagy a része, ahol lehet menni. De amúgy jól néz ki. Ide most azt, hogyha megyünk vissza, akkor talán este akarunk fölmenni, akkor nincsen senki, mert este már kevesebben vannak. Igen, mindenki el volt ázva. Az Jani fotózta, vagy te? Én. Már ügyes voltál. Pont nem voltak emberek, ez egy ritka pillanat. Hát arra ki a következőre, amikor ugye szóval így lefotózni ezt a helyet, hogy nincs rajta ember, hát erre a képre én szerintem, hogy így elfelejtettem, fél órát minimum vártam. És mindig beugrott valaki a képbe. Már a végén trükköztem úgy, hogy láttam, hogy jött a tömeg, én befeküdtem a földre keresztbe, mondom, itt nem mentek át, én most fotózok. Ők is fotózkodtak. Furcsa, hogy a lánynak Ádám csutkája van, ez csak úgy kiemelem. Érdekes volt. Ezek olyan képei, vagy tiéd, ez nem. Meg ez mert ugye az a felső részén, vagy azért már bőven kevesebb turista volt. Hát igen, mert azért föl kell kapaszkodni. Hát mert meredek is volt, hosszú is volt, az út megesett az eső. Hát egy mérgesebb róka, a tojást viszi. És az tényleg cseresznye volt, azt mondom. Az cseresznye volt már? Igen, itt volt cseresznye, igen. Hát ez volt a legnagyobb virágzás, amit láttunk szerintem. Egy régi Toyota Crown, ez a régi taxiautó, összes autó ilyen volt régen, ami taxi volt. Ez még egész Ázsiában ilyen volt mindenhol a taxi. Ez egy hipermarket, ide benéztünk, érdekes, hogy KFC bácsi helyére itten kártyáznak, ez aktívan megy, itt nem ez, hogy 10 ember játszik, több százan. Ezt meg is vettem, ez a kis kancsis fizettem, ez amúgy aranyos. És tanultál is belőle? Persze. Majd fölelevenítem. Japán ruhamárka. Ilyen óriási bevásárlóközpont. Hát ez nem bevásárló, ez a Kyoto, ez a vasútállomás. Igen, itt áll meg a nagy vonat. De a bevásárlóközpontból is lesz kép. Ez egy ledes lépcső, az éjszaka néz ki jól. Igen, fotó sajnos nem hagyja annyira vissza, de ez egy ilyen iszonyatos, nagyon hosszú lépcső volt, és ugye egy ledekkel mindenféle ábrák ki voltak rajta rajzol, mindig változott, hogy milyen animáció ment. Ez videón látszó, nem tudom, hogy olyan videó van-e. Hát nincs, nem láttam be semmit, csak az állatos videó van. És a Shinkansen ott megy el hátul, amire ezt megtaláltuk ezt a pontot, hogy honnan lehet lefotózni. Igen, jól nézett ki ez az átjáró. Kyoto Tower. Hát itt is sokan vannak.
visszaértünk vacsorára. Ez egy szép szelet hús, azt mondtad. Igen, ez szép steak volt, igen. Igen, a Gergő ért az ilyen sztékekhez, de állítólag ez a márványozottsága jó fajta. És tényleg a bácsi az orrod előtt megsüti, és amúgy kis rozsdás kis sütödéje van, nekem ébik nyilván nem jár erre, de amúgy meg minden rendben volt és tiszta volt. Hozta a kis tojást, tonkatsut. Itt már hazafele megyünk? Szerintem itt már visszafele megyünk, igen. Megint ugyanaz, hogy a kaját nem lehet kint hagyni, mert jönnek a vaddisznók. Arra hívja fel a figyelmet. Megint egy WC. Hát ez már itt a privacy, hogyha benyomja az ember, akkor jönnek ilyen tengerhangok. Ez meg az a érdekesség, hogy van, akik így utazgatnak, hogy nem lehet ugye white camping, nem lehet vadkempingezni, de kocsiba aludni az oké. Szóval ez egy ilyen lakóbusz, csak a japán megfelelője neki. Egy nagy busszal nem lehetne közlekedni. Ez meg a matrica miatt raktam be, ugye volt az a matrica, hogy vigyázz, mert turista, vagy külföldi, európai. Ez vagy az a matrica, hogy vigyázz, mert idős ember, vagy az, hogy kezdősofőr. Most nem tudom melyik, de szerintem ez a kezdősofőr lesz. Ezt a helyet mire megtaláltuk. Ja. Ezt az interneten dugdossák, hogy ne jön ide sok fotós, mert amúgy nem lehet megállni egy földút, de nagyon jól lehetne fotózni a vonatot, mert ugye itt nincsen csak kerítés mellette, meg a háttérben látszódna a Fuji, hogyha lett volna olyan idő, de nem lett. Mert amúgy végig egy ilyen 2-3 méter magas kerítésben mögött megy a vonat. De szerintem így is szépek lettek amúgy ezek a képek. Meg az volt a jó, hogy viszonylag gyorsan lehetett kísérletezni, hogy nem sikerült egy fotó. Lényegében itt ez azt hiszem a Hiroshima-Tokió közötti vasútvonal volt, tehát lényegében 2,5 percenként jött egy vonat, úgyhogy... Ja, csak közben szakadt az eső. Na, itt egy ilyen kis terepjáró chimney. Itt meg beraktam a végére pár 360-as képet. Itt látszik, hogy összetörtük a jégmezőt. Ugye ezek ki vannak forgatva, az ilyen halszemkamerával van. No. Hát ez a bambuszerdő kicsit kreatívabban van megcsinálva. A béka királyzó. A béka. Ja, amúgy szerencsét hoz a béka náluk, amúgy azért szeretik, meg dobálják nekik a pénzt. No, szerintem elfogytam. Még annyit tudok, hogy van még egy 5 percünk, hogyha valaki akar, akkor nyugodtan kérdezzem, addig elindítom a háttérbe ezt a videót, leveszem a hangját neki. Még van benne egy pár állatocska, még az 5 percet kihasználjuk. Érdekes volt? Akkor ezt még hagyom futni, aztán a végén leállítjuk, hogyha úgy jó. És köszönjük a figyelmet. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Jó, visszaadom.